home check. Oké, hangos a játék. Akkor ez nyert. Sound. Talán így jobb. Így. Na mindegy, így marad. És akkor folytassuk. Eme csodálatos gémet, mert imádom. Best game ever. Well, if we've any luck, that ship will lead us right to him. I make my own luck, Liam. And Washington is running out of his. Careful, Shane. These waters are full of enemies. Red bank in sight, sir. Good hunting ground. Got you. Aztán. Aye. There she is! All right, man. Furl the main! Time to be quiet. Hold down and clue up! Lawrence Washington is a powerful businessman, slave owner, and a leading Templar. We lost track of him about a year ago. Dangers behind us. I recently learned he was in Barbados, but I haven't been able to confirm that. Now. Now you think he had something to do with the theft of the artifacts, don't you? I wouldn't put it past him. Haiti's a short voyage from Barbados, and his return to the colonies certainly coincides with the arrival of the artifacts. We cannot let the Templars get control of these colonies. Whatever happens, Lawrence Washington must not survive. I'll make sure he doesn't. All sail, shall take it! Sőt, itt előbb is egyet. Itt jönnek szembe. Jó. És Reef it all tops! Reef the main! itt sem... A blockade, Captain! This won't do. Shay, you must follow that ship on land. I'll do that. Igen. Bring the Morrigan around another way. Aye, Captain. Track that package and find Washington. Clue up! Clue up! Igen. Clue up tops! Douse the mains! És dobok. Anchor away! Sub-blockade. And remember what I said, Shay. Washington must die. Na, Washingtonnak meg kell halni. Oké. Hát majd, hogyha mi hajónk is ilyen szép lesz. A Morrigan. Mindjárt ott is vagyunk, hogy nézzem, igen. Hamarosan. Hol a hajóka. És itt kapjuk majd meg a nagyon speciális dolgunkat ott fönt. Elmész, és megy a fityi. Minusz. Ja. Ez kettő.
Ó, basszus. Ez baj. Oké, megoldom. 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 I saw what you did. Hold it right Okay. there. He's dead Not in his shanked. sights. Semmit és senkit. Give us the slip. Fish in a barrel, mate. Tudom, ma úgy csinálni. Na. Egy mínusz. Két mínusz. Miért? You need to stop dilly-dallying. Gyertek. Oké. Na, ilyet. Na. Kötelj már meg. Ezt is. Egy csat. Jó. Van jól. Igen, felette. Hold you. Say hello. Na, nyugi. Még nyugodsz. Most, így. Kapta. Keep him inside. Gyere rám. He's in his sights. Is he still here? Megyek ugye ráteszékbe, de... Ajaj. Hát akkor... Hát muszáj lesz. Füstöd. Igen. Jó. Oké. Na. What's Gyere rám, this? puska. Rifle. You there! Stay! Where you are? You are. How can that be? It makes no sound. Thanks for the present, Master Washington. This is a strange surprise. Not quite what I was expecting. De, azt. Now I must find Washington and interrogate him. Sleep that. Ezeket. Jó. Splendid party, wouldn't you say? Indeed. Master Washington has Invitation, please. been looking rather Got a clear shot, man. Jó, akkor elintézik egymást. És erősen folytatom. Vagy... Ez meg. Hát ez meg micsoda. Levél. Rájöttem, hogy másik oldalt kell menni. Hey, stop you. Miért? Sej. Let's go. El tudnád őket intézni te is Black Flagben egy pár karddal egy fél sereget leküzdeni.
van ez így, de hát... Mégis csak... Ez a játék, my beauty. Most nem is. Bár mondjuk, de... Oké, szünket. Innen kezdődik az a misszió, amit én már annyiszor megcsináltam, viccen kívül egész hamar nem megyek Kingstonba. Hogyha úgy van, akkor csinálhatok egy Black Flag-et is majd, hogyha kivittem a Rogue-ot. Azt is szeretem, az is egy jó game. Érzettem. Most ugye megvan angolul. Jó. Szóval itt vagyok. Te. What's so special about this Gyere party? csak. Neked annyi. I need to get to Washington first. Then I'll worry about the artifacts. 2000. Téged? Én meg ide feljövök. Mert ezek lesznek, de én bejövök ide. Egy mínusz. Te meg. Kapod az ívet. Slippel akartam meglőni, de mindegy. Bezörkeltem, meghalt. Imádom, hogy színközben a Black Flag zenéje ment. Jó, most na. Ilyen. Megy, olyan megy. Okay. A mód is kell. Oké. Mi? Detected. Én meg lehet, hogy a Syndicate-et viszem majd végig. Végül is. Nem, az se rossz. Mondjuk én a régi 360-as gémeket jobban adtam mindig is. Na és akkor most... Székelünk. Out of range. Így. Mindig. I need to get to Washington first. Then I'll worry about the artifacts. Security is awfully tight. The captain brought in more men. Who knows? The weapons show that this is Lawrence Washington's lot. He's the rich. He and half of the guests. És le kell lőnöm. Légpussával nem mész messzire. Tegnap megvettem 3K. 3K-ért az mondjuk nem is egy rossz deal. Azt mondja, hogy ott is vannak. Brother, are you sure you shouldn't be in bed? I am fine, George. Be a good host for my sake. Go to the wine cellar and get something special for our guests. I will. Gentlemen? My brother is a bright spot in a troubled land. If I may make one request before I depart this life, please leave him in peace. He should have nothing to do with the troubles of the Templar cause. We all respect that sentiment, sir. You have my thanks, gentlemen. Master Smith,
Are you ready to leave on your voyage? Aye, sir. I 70%-os shall return with answers. leárazás volt, az nem rossz. Mr. Wardrop, are you likewise engaged with the manuscript? Yes, sir. We will soon know its meaning. Then I bid you take your leave. Ó, miért ismerős nekem annyira egy másik gameből az a... Washington can barely stand on his own 2 feet. Better be right about him, Liam. Because I'm about to murder a dying man. Enemies could be anywhere. Igen, igen. Our ranks here, and yet we're to be subordinate to some junior It officer is fresh off irksome, I agree. But it is the way of things. Jó, úgy fogom Szenyor Washingtontól intézni. Hogy... Meglőm, bezerkel. Bezerkel lőd meg, igen. Pont ezt akartam, legegyszerűbb módszere. Mert a végén úgyis belehal. Vagy megölik. You are too late, assassin. It's never too late to ruin Templar plans, Master Washington. But my plans are already in motion. Even leading you here has given my allies time to escape. Thank you for making my end a quick one. And thank you for revealing your master plan, you scheming snake. God damn it! I better hurry. Liam, I hope És you akkor brought the ship vissza a around. Mariganra. Your ship is taking heavy damage. Stay back if you know what's good for you. Is that a shit mortar? That's not sporting! Loose, men! Jó. Ezt dodge-oljuk. Itt jönnek majd a fregattok. Igen. Jönnek majd a fregattok. Studs out! Gyerünk, travel speed, travel speed. Go, go, go. Tűzzünk el innen mi hamarabb, annyi a lényeg. Erre el tudok jönni? El. Messzire is? Hát mondjuk egy fortig el tudok. Nyuszi vagyok. Hatalmas nyuszi vagyok. Hatalmas nyuszi vagyok. Jó. Lawrence Washington is dead. You look disappointed. The sickly way that man looked. He would have been dead in a month anyway. And 2 other Templars got away. They're looking into the manuscript and box. Did they have the artifacts? I don't know. Perhaps. I can't be sure. Then you did what was right by the Brotherhood. You'll find the object later. Cheer up. Igazából igen, azt tettük It's a ami. rare day we can sow such chaos among the Templars. Perhaps. But to hear Washington speak, it didn't sound like they'd be too put out by the loss. Well, that's what he'd want you to think. Jó, megvan. Studs up! Heave! Heave! That way.
The memory appears to be fragmented. How much time has passed? A few months, I think. That virus is cutting off our access to complete memories. They're readable, but messy. The 7 Years' War will soon break out in the colonies. Focus on assassin interference. We'll do our best. Won't we, numbskull? It's so grim about the homestead now that Miss Abigail and little Connor have passed. Aye. I've seen Achilles crying. Why? It's just that he doesn't look sad. He looks furious. It's unsettling. He's struggling with the law. Yeah, megkérdeztem most. Azt hiszem a I know. fia. But it's been months. Kb. a And családja. we've done little but search for this blasted manuscript and box. Le Chasseur has a lead on the box. To meet him and Chevalier in St. John's. Chevalier too? No hope of cheering me up then. When Achilles said whoever had the artifacts could access sites of great power, Nézd meg neki, what does he mean? I'm not sure I understand it myself, Sean. Sziget. I had a long talk with that Wally about that. He believes the box can be activated to project words or images. Like a magic lantern. What do you mean? You know the magic lantern shows Father Connolly put on in the church basement? The box had a candle in it, I think. He put these little glass plates in front. Then we'd see the images projected on the wall like cathedrals in Rome. Bright and near as big as life. Ah, yeah. I suppose it is. Except that it interprets the strange language of the manuscript, too. If the plate were of a banner in Latin, we'd see it in English. How is that possible? Who knows? I fear we might never truly understand how any of the pieces of Eden work. Where in the world has the most beautiful girls? I suppose it depends on your vision of beauty. 50-50. Damsel from Corfu and one from Oslo are as Nem different as vagyok chalk benne and cheese, biztos, hogy but meg tudom úgy both can be csinálni. lovely. De hogyha See, meg tudom, opinions like akkor that give a megpróbálom. man a reputation for wisdom. 50-50, hogy megpróbáltam megcsinálgatni thank you. Ciszát, de és I would have sikerült just said neki. Havana. Boggers. The girls there have lusty buttocks and bosoms and feel no shame in putting them on display. But that's no slight against our lasses from home. I suppose. I think Galway has the nicest ones. Fair and modest. Egyelőre csak az, Always hogy willing to megpróbáltad, spot you a de penny elfutott. for an ale. We're almost there, Captain. Le Chasseur will be expecting us. And Chevalier. At a small price to pay for a lead in the precursor box. Na. Itt van Lassasseur hajója. Short and sail! Get off the squall! Oké, ennek nem így kellett volna történnie. Mindegy. Ez kedvenc részem. Akkor is felmegy. Ez nagyon jó. Chevalier, what happened to your vessel? I got myself into a bit of a scrape. Sent 3 ship in all hand to their watery grave. The Gaffo nearly followed them down. Just your fate has been better, Le Chasseur. Indeed. My sources inform me that Samuel Smith has searched far and wide, looking for answers on how to make that strange box work. He just returned from Europe, Where's he now? refitting his schooner. If you hurry, you can catch him there. Oh, remember those blueprints? Well, I had an engineer build that marvelous weapon for your ship. Master Buckle's gun fires more shots than an artillery brigade, and twice as fast. Many thanks. Anything for my hooded friends. Anything for my hooded friends. Csillag, csillag, csillag. What are you talking about? Blues down! Captain? I will join you on this voyage. Then shall we, gentlemen? You are in a jovial mood, Shay? Why shouldn't I be? I have a new weapon, and will soon have a chance to use it.
Besides, Templars are usually well guarded, and I'm sure that Smith fellow is no exception. I also took the liberty of ordering some improvements. Morgan now has a ram cut through ice itself. I have heard of such technology, but never There he witnessed is. its operation. Most fortunate timing! Lady Luck never ceases to smile on you. He's seen us! Give chase! But hold your fire. We must not damage the box or risk losing it to the sea. Can't this bucket go any faster? At least my ship is still seaworthy, Chevalier. Our target is smart. Get out of his element. Samuel Smith is the Templar's treasurer. What he's doing in these waters is beyond me. Maybe he came here to meet someone. Or ran into your pirates. He's taking his ship. Something must have happened. If one of my allies attacked me, I would have known about it. When he's back from a long voyage, never a chance to get him. Knows most of the Templars well, doesn't he? Came out of the way. Washington entrusted the precursor box to him. He probably still has it. She's right. Box comes first. We can't sink him. We'll have to board his ship. We'll force him to beach. He's cutting through the ice. It seems you're not the only one equipped with such a ram shape. Let us hope ours fares just as well. Fire! It worked. The way is Jaj. clear. Once more, your fortune Legjobb moves. fegyverező, But do not waste time igen. congratulating Most yourself. nem akarok Smith is üzenni, getting de a away. Black Flagben The fog patrols these waters closely. It's an ambush. Halfway you see Diablo d'Enfer. Smith must not escape. Szóval... De... Ojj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 
Megbordoltak minket, mint a rohadt élet. Na gyerek! Gyertek rám! Vikör. Ősbomba. 1 minusz. 2 minusz. 3 minusz. 4 minusz. 5. 6. Black Flagben nem volt ilyen. Na igen, épp azért mondtam, hogy nem lehetett így magától becélozni ezt az ágyút. Fügybomba az összes átszélön a legópébb, igen. Ez így van és így is lesz. Kell nekünk az a repair? Kell nekünk az a repair? Ki a Blackban, mikor Tiboronnal harcol? Kell nekünk a repair, jó? Igen, arra emlékszem. Alacsony HP. Ja, de nem alacsony. Nem alacsony HP. 3 csík. I don't see Smith's ship. Let's get rid of these distractions first. We'll find him. Az a... Csík kell ezeket tisztelni. És... Ja, hát jó, így persze. I'm glad to disappoint him. And he's still within reach.
What wickedness is this? Another Templar tactic. They can cover whole stretches of ocean with their flames. Careful, Shay. We could be burnt to cinders. It's nothing more than a last desperate throw of the dice. He knows we have him. De amúgy a hal már egyel upgrade-elve van. Fire! Careful, you simpleton! Now we You know will where he was destroy the headed. box! Barson has an encampment here. Follow him on land. Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box. I'll take care of this. Arra kell menni. Shortcut. Erre nova. Jó, az kicsit fura volt, de oké. Kapta! This cannot be. Mondjuk igen, mert küldetés. Nem volt választásom, hogy mit kelljen upgrade-elni. Treasure from those who came before. Yes. It matters not. Some of the greatest scientific minds of all Europe could not make it work. Now all I need is the manuscript, and all shall be revealed. Hát... ezzel is meg vagyunk. Detonator Assassination, azt még nem is azt nem is néztem. Az alma van benne? Nem emlékszem. Én sem. Nem tudom. Határozottan fogalmam nincs, hogy mi van benne. Az alma-e vagy sem? Ugye mivel egyidős a Unity-vel a Rogue, ezért akkor jött ki ez a game, amikor már az új fajta éden cuccokat csapatták. Úgyhogy For sail! All sail! Pull up, lads. Loose the royals. As we Ease were off the fishing, wind. our haze were all light. Get the mainsails into the wind! And trolling all night Loose in tops that and windy royals. old weather, stormy old weather. When the wind blows, we'll all pull together. When up jumped a herring, the queen of the sea, says now, old skipper, you cannot catch me in the windy old weather. You're headed Jaj. Douse the Jaj. rails and tops! sighted a thrasher, slash in his tail. Time now, old skipper, to hoist up your sail in the windy old weather, stormy old weather. When the wind blows, we'll all... Igen, mondjuk mondhatni, hogy 3-ban meg a Sam, a Black Flagban az Observatórium is. 3-ban a Sam. Melyik Sam? Az, amivel Connor látta ezzel látomást? Ja, amit a végén lett. Ja, ami a végén van. Fú, de nem emlékszek már a 3-nak a történetére sem.
Majd a végén Desmond bekapcsol és leégette. Ja! Így se jön be. Sem ugrik be. You're here. Congress is still in session. George Washington and his militia have fired on French troops under Jumonville. The French are calling it an act of war. George Washington. You mean Lawrence's younger brother? Yeah, it's the same. Speaking of Lawrence Washington, since you Ami eliminated him, megmentette a James világot. Wardrop has moved up in ranks. All the Templar resources are at his disposal tudom. now. What about the manuscript? My sources in New York confirm that Wardrop has it. I also learned that he is here at the Congress under heavy guard. Shay, find Wardrop. Get that manuscript. This place is thick with Templar troops. Liam and I will make sure he doesn't escape. Na mindegy. Szóval, ki kell nyírnunk. Azt hiszem, ki kell nyírnunk? Ki kell nyírnunk Wardropot. Nem nagyon figyeltem rá az ötét. Ezt nem így akartam. Az úszás hangok ezekben a gémekben mindig is csodálatosak voltak. Tavasz. That must be the Templar William Johnson. Perhaps he has the manuscript, or knows where it is. As I have stated previously, I believe we need a national union, granted by an act of parliament, but bringing greater independence to our colonies. The French are an immediate threat, and we are ill prepared to face them. To put it bluntly, the colonies must join, or die. A rousing speech, Master Franklin. But do you truly believe Great Britain will grant her colonies autonomy? They have little choice, Master Johnson. You know the remoteness of this frontier better than most. Yes, but let us leave politics for another day. I wanted to thank you for your research. Of course. Igen, ugye, aki nem tudja, esély, aki nem tudja, hogy ki kicsoda, mert azt mondta Franklinre, hogy ő William Johnson. As I mentioned in my letter, Közben I am nem, quite ready to mert electrify it. Excellent. We will have the box delivered shortly. As for the manuscript, Captain? I apologize, sir, but Master Wardrop refused to hand it over. He said the risks were too great. The risks? Ah. I apologize. You will have the manuscript and the box in the briefest of delays. You mangy excuse for a uniform. Run to Fort Frederick and tell Master Wardrop he had better cough up the manuscript post-haste. Else I will have him scalped. I can't let Oké, that lobster na, captain kapjuk reach fel a Wardrop. kapitányt. Now to Wardrop. Kaptam. The manuscript. Akkor na hát akkor kapjuk el ezt a nótát. Ja, az összes ami. Küldtem Messengeren egy képet, jó, megnézem. Nem vagyok lemerülve. Kész csoda. Maybe sent a photo. Ja, ez! Ja. Jó, így már tudom, Oké, csak azt nem, hogy szem, tehát hogyha már szem, akkor én már valami kisebbre gondoltam. Mi úgy, tényleg egy ilyen szem.
Szóval, ja. De így most már vágom. Csodát. Az barát. Na. Ott van a szenyor. És légből kell kinyírni, ugye? Meg lesz. I'll take that, you Templar dog. No! You have no idea what you're doing, fool! Keeping the people free from your control. How free will you be when the French undermine these squabbling colonies? These colonies would be far better off without the Templars pulling the strings. We bring order from chaos. If everything is permitted, no one is safe. Even the devil can quote scripture to suit his own purposes. Azt imádtam még a Rogue-ban, meg a 4-ben, hogy le lehet rúgni az enemiket a tetőről. Igen. Én is pont erre készültem, amikor megöltem volna a sniper, de hát ugye nem sikerült. És akkor most. Viszont nem hányásra. Én léptem. Megyek a stealthbe. És eltúszok. Igazából nagyon máshol nem tudok ide, úgyhogy... De completed. Igen, az is, hát... Ez ám ezzel. 100%-os szint. 1600 méter, akkor vissza a Morriganre, azt mondom, hogy gondolom oda kell. Aha, nem is. Hát, hogy North America Festival. Hát, jó. Már mondjuk jobb dolog lenne az, hogy én fognám magam, és így örvelibe. Mert nincs kedvem megfordulni. I have the manuscript. Great. Hope is waiting for you in Sleepy Hollow. What's in Sleepy Hollow? Benjamin Franklin. The man Johnson hired to make that strange precursor box work. És itt merre? Vajon valami helyre, ahol ami undiscovered. Oké, hol a tanya? Ez New York. De hol a tanya? Ugye ez New York. Igen, ez New York lesz. Ja, itt van Mexikó. Itt Amerika, ott fent majd Kanada. Aha. Ez valahol. Mindegy, New Yorknak kell lennie. Meet Hope. Impersonate one of Johnson's men and give the box of manuscript to Franklin. So I'm a messenger then. See if this Franklin can figure out how this damn box operates. Stay with him. Oh, as far as we could tell, this man doesn't know about the Templars or the Assassins for that matter. Oh, a simple task. For a simple man.
Annyira jó, hogy Liam amúgy csak itt ücsörög a hajón majd, és utána nem csinál az égvilágon semmit. Tehát még ha lett volna annyi esze a Ubisoftnak, hogy csinálna egy companion módot, hogy akkor hívsz egy havert, mondjuk a remasterben ez meg volt volna. Hívsz egy havert, meghívod, és akkor ő Liam, és akkor ketten nyomjátok. Ez itt meg basszus. Jó ellátmány, azt mondom. Na? Bekerül még vízfelszínre. Még ma. Tudom, hogy van. Kell lennie. Hát nincs. Jól van. Akkor erről ennyit. When up jumped a herring, the queen of the sea, says now, "Oh, skipper, you cannot sail! me Get off the squall! Two up top, there's the mains, throw the anchor." Or Sleepy Hollow Church. Na, hopp. Nem érgezz meg, please. You're late? The sky is getting temperamental. That's not the only thing, is it? Master Franklin, sir. My name is Shay, and this is my associate Hope. William Johnson told us to give you these. Thank you, but I'm afraid I must delay my experiment. Delay it? Why? The Army confiscated my lightning rods. They are essential to conducting the electricity I need to vivify your box. Master Johnson would not want you to have to wait. Perhaps there is something you can do, then. Soldiers have been hauling things away all day. Perhaps they could tell you where they've taken my lightning rods so you could get them back. At your service, sir. Begin your investigation at the market near the docks. I will stay here and help with the preparations. Jó. Akkor. This is intolerable. Szerezzük meg a villámhárítókat. What a strange Vissza. Keresünk. This is heavy. The weather's... You know where the warehouse is, soldier? Aye, sir. Na kövessük. Na, nyugi. Nyugi. I'm sure you're seeing things, but I'll take the question. Másik első. Hú, de szép amúgy. Csukjában meg minden. Hát csak nem veszik észre. Did you see that strange stuff in Benjamin Franklin's garden? I keep well clear of that place. They say that man messes with lightning. Speaking of lightning, Igen. I reckon there's a storm coming. Aye. Let's hope she demurs until we're off duty. Hey, darling. You up for a pint? Sure, if you bring your maid. Possibly. Ja.
Ajaj. De neked... Hallod? Neked nyugalom. Robdárt. Másik kedvenc dolgom. 3-ban agyon használtam a robdártokat, meg a 4-ben is. Azt hiszem 4-ben volt robdár, nem? Backseat, please. Mert nem tudom. De azt hiszem a 4-ben is volt robdár. Kicsit se feltűnő egy csukiás alatt. Mindegy. Kicsit se feltűnő egy csukiás alatt, egy légpuskával, egy törrel, egy karddal, egy pisztolya és az asszaszinok jelével. Igen, 4-ben is volt. Egyrészt tényleg kicsit sem feltűnő, másrészt kösz a backseatet. Szóval a 3-ban meg a 4-ben is agyon használtam a robdárdot. Egyszerűen imádtam. Na, akkor újra. Hello. És esik az eső, tehát. Did you see that strange stuff in Benjamin Franklin's garden? I keep well clear of that place. They say that man messes with lightning. Speaking of lightning, I reckon there's a storm coming. Aye. Let's hope she demurs until we're off duty. Annyira imádom, hogy nem lehet ilyenkor robdártozni, mert detected. Na mindegy. Ez 3-ban nem így volt. A 3-ban biztos nem, hogy a 4-ben így volt, nem tudom, de... Robdártól is tehetem. Inkább a slittert. I'm sure you're seeing things, but I'll take a butcher. Elég érdekes. Te mit gondolsz, Shay? Did you see that strange stuff in Benjamin Franklin's garden? I keep well clear of that place. They say that man messes with lightning. Speaking of lightning, I reckon there's a storm coming. Aye. Let's hope she demurs until we're off duty. Okay. Darling. Okay. Up for a pint? Sure, if you bring your mates. That's bleak. Kapta. Halt. Jó. Na. Újra az úton. Oké, te csak elaludtál. Is that the last of it? Yes, it is, sir. Good. Put it with the rest. Micsoda? Capitano nem alszik el tőle. What? Pedig meglőttem. Vagy nem? Nem lőtte meg?
kell. Nem tudom, lehet megváltozott a rope dart control, de... Nem, maradt ugyanaz. Csak lehet fel. Az a legjobb, amikor Számok az abba csinál halálugrást, úgyhogy ki van vonva a kard és nem szívja. Figyelj, ez profizmus. I wonder what Master Franklin plans to do with these rods. Egy light rod. The storm's getting worse. Better hurry back to Franklin. Hallod, barát? Szavasz. Vissza. Átfogok. Szerintem egy rendes fight közben is olyan jó használni a rope dartot. Na. Az a bezerkes az... Talán jobb lett volna, nem bezerkelem be. Black Flagben az egyik legbedeszebb, mikor a havannai erdőben üldöznek, vagy 20 és kivont karddal úgy leugrasz a tengerbe, hogy Kenway keresztbe rakja a két kardját. Igen. Igen, az olyat csináltam már én is. Nacionális objektív. Lőttek ugyebár, hogy robdártoztam. Azt is imádtam a robdártban, hogy nem csak hogy így lehetett használni még a 3-ban, hanem rendesen lehetett még a 3-ban, hogy fáról Air Assassination. Ledobod a robdártot, és Connor leugrik, és fel van akasztva. Black Flagben meg a robban is lehet az. Jó, azt nem tudtam, hogy a Black Flagben lehet, csak hogy meg itt is lehet, jó? Majd kipróbálom. Mindenképpen. Portugal! Lisbon, I'd stake my life on it! Make yourself scarce, Shay. The militia will be here any minute. I'm sure they will have questions. What about you? I'm a devoted housekeeper. Right. Húha, ne úsz, azt se láttam mondjuk. Nem úsztam. Nem, én csak nagyon vizes lettem. Esik az eső. The nearest bureau is near Mount Vernon. Pope will be expecting me. Én csinálom egy olyat. Ügyesen lesz volna. Egyítene? Vagy nem? Jó fele megyek egyáltalán? Át kell mennem a másik szigetre. Olbán kapott egy kis agyrázkódást, igen. Egy kicsit. Ez is jó, amikor oldalról szaladsz neki karddal két őrnek, és az egyiket balról
másikat jobbról szúrod le. Igen. Tehát nagyon jól meg vannak csinálva ezek a régi Assassin's Creed-ek. Főleg a 3 dollarokig. Szériára gondolok. Rogue Remaster, de még nem játszottam, de nagyon szeretném. Are you sure you can find this one place? Saw it clear as day, Hope. It's a convent, right close by the harbor. I might have visited the sisters once or twice. Given your present knowledge of the site, this duty falls upon you. You understand what must be done? Find the precursor temple and retrieve the piece of Eden. Finally obtained a ship for crossing the ocean. Have no worries. I will keep the Morgans safe in New York. Thank you. Liam and I will leave straight away. Liam is unavailable at present. Your crew and ship await. Be careful, Shay. Pieces of Eden are powerful relics. Egy Black Flag Remasterre várok. Végül is 2 remasterre várok. Brotherhood Remasterre várok, Revelations Remasterre várok, remake-re ráadásul. És biztos, hogy megkapjuk, tehát Lisbon, november 1755. Feast of All Saints. What a sight. And here I am, looking for a relic from the time before Adam and Eve. Strange days indeed. Mekkora lenne? Ott Kenway ott kalózkodik Ray Tracing-gel. Elírtad a Kenway-t, de oké. Okay. Igen. Espiritus Sancti. Na, igen, Vision. Ja, dolgok. Ugye, hogy itt fel is tudok jönni, ugye? Jó. Jól tudtam. Elfelejtettem, na. Jól van. Ezt egy másik oldalon lehet csak mászni. Ó. 21 volt itt is, na mindegy. Akkor ben out of 4. Megpróbálom elcseszni a Parkert. Majdnem sikerült. Sajnál ez puzzle. Nem puzzle. Egyetlen nem puzzle. Misézők nyíltan leszarják, hogy ott ugrálsz felettük. Igen, meg azt, hogy ott amúgy nyílik az a cucc. És azt hiszem is azt hiszem itt le is kell menni. Ja nem. Itt kell jön. Yeah. Igen. Jó. Oké, ez is megvan. Na.
Még mindig jobb ez így, mint hogyha... Misézek még mindig nyíltan leszarják, hogy ez így kinyílt alattuk. Azért na. Tehát szép hely. Meg kell mondani. The artifact. Na. Hát akkor. Elpusztítjuk Lizabont? El. Ez a Destiny-ből a Ghost. Nem játszottam Destiny-vel. Na. Akkor. Tessék menekülni. Ez egy lépcsőn bukfencezni lefelé. Tehát azért na. Keep moving forward, nyugodjál már le. Szépen fordulunk. Mintha csak AC2-ben lennénk. Csak egy kicsit több a földlengés, meg az épület, meg a konkrét összedőlése, bár mondjuk Monteriggioni ostrom alatt is hasonló volt a környezet, ha valaki arra emlékszik, ugye. Még játszottunk ürezát. Én emlékszek rá. Na és akkor most krepáltunk be? Visszafele futnak. Ez ki? Na saját ugrasz még ma? Itt még egy itt. Keep moving forward. Itt messze. Na gyerünk, még egy 74 méter, ahogy néztem. Mama. Hát, szegényvel kerestem. Szomorú. Azért itt, ugye? Úgyhogy én nem keresem.
Ahogy Shane-nek az anyja. Azért, hogy egy ilyen várost, az a csepp szar tartott egyben, és olyan törékeny volt, amikor a Shay hozzáért orrá vált durva, tehát az első civilizáció vétett pár hibát. Nem, szerintem az csak egy csali. Oké. Az a csepp szar tartotta egyben. Oké. De hogyha valaki azt onnan elveszi, mert magának akarja, akkor pusztuljon vele együtt minden. Ez az első civilizációnak a mentalitása volt Juno-tól kezdve. Úgyhogy... igen. Akkor maradjon döglött. Ha valaki jogtalan hatalmat akkor hallja meg a hatalmat. So what's the next Igen. city you want me to smite? What happened in Haiti happened in Portugal. A great earthquake. Thousands dead thanks to your damned manuscript. This cannot be. Shay, a person cannot start an earthquake. A person meddling with these precursor machines could. You saw the box, Hope. The temple was filled to bursting with that kind of power. You made me slaughter innocents. How dare you? You defend him? Achilles sent me in there like Macandal sent his man in Haiti. What the hell's going on? Stop this! The operation was delicate. Perhaps You are shifting the earth itself. Who are you to decide what city falls next? get him out of here. És Shane-nek igaza van. Liam is a fool if he Mennyire thinks I'll igaza leave van. this be. Achilles cannot be trusted. He must never find another precursor temple. I don't care that he's mentor, or that his family is dead. There's no excuse for this level of madness. Hát azért, hogy a családja meghalt, az azért, tehát oké. Már hogy nem oké. Épp hogy. De... akkor is. De azért Achilles most... de tényleg messzire ment. Only És one thing erre to jövünk. do. Tudjuk parkúrozni. Erre. Van a... Szóval szerintem Achilles messzire ment. Várjunk csak. Igen, mindenkinek jót akart, kivéve annak, akinek nem számít, hogy ártatlanak ölnek még a jó ügyében, és nem a határon lett templomos. Nem. Hát ez... szomorú. Legalább az easter egg az ott van. Vagy hát easter eggnek ott van. És itt mit keresek? There's no turning back now. I had such hopes for you, Shay. Achilles, I have to do this. And what is it you're doing exactly? Stealing from your brothers? Betraying me? Someone must make amends. Make amends? You have no idea what you're doing. The future of the whole continent, maybe the whole world, is tied up in that manuscript. Perhaps. But we don't have the right to decide that future. The right?
We have the responsibility. We are El kéne responsible for pusztítani. killing innocents Nekem kell and egy destroying Kedvenc, ha cities. kell csinálok egyet. Mad grab for power. Végül is csak legyen legális hozzá. I will not let you destroy everything we have built. Na. Assassins! Stop him! Stop Shay! Na, let's go. Futi van. Do not take any damage, do not kill anyone. Jó. Próbálom megoldani. Parkőrözni kell még. Nagyanyám a pálcájával. Aj. Nem szabad megölni senki. Liam. Legalábbis, de rejtett szó nem számít. How could you, Shay? Már hogy érted, hogy nem számít? Stop! Let's have a word, George. Don't you listen Ajaj. to reason, Shay? Hát ezt kaptam. You cannot escape! You! Szóval nem ölhetek meg senkit, úgyhogy... Legalább egy opcionális legyen meg. Úgyse látják, akkor meg nem baj, parkőrözni kell, míg Magdiányos a lépcsőn. Igen. Fog. That's enough! Give back the manuscript, Shay! I'm sure Achilles... I cannot! I will not let this happen again! All those souls lost! One more hardly matters. Shay! Amúgy kilőtte le. Mert Shay sem látta, kilőtt rá. Meg mi sem. Oké, hogy Liam fogott rá pisztolyt, de... Achilles? Azt mondod? Achilles lőtte le? Vagy Liam biztos nem tenné meg. What is this? Nem hinném, hogy Liam. There seems to be more data. Okay, numbskull. I can't pull you out of the chair right now. You'll just have to see this through. This is bizarre. These memories seem to take place some 20 years after the one we just saw. Are you certain? Positive. This means... Shay must have survived that fall. If he is the man I believe him to be, then he has. Keep going. The data is fragmented. This memory is incomplete. Let me see what I can do. Listen up. We need to find out what Shay's up to. Nem Liam volt, This memory's szerintem gonna más look valaki. But De unlike valaki 90% más. sequencing, this memory won't kill you. Szerintem Achilles. De még lehet, hogy Hope is, bár nála nem volt pisztoly. Nem, Hope nem volt, úgyhogy szerintem All right, Achilles. numbskull. We don't know where Shay is or what he's doing there. So keep your eyes and De ears open. pontosan tudom, hol van Párizsban. Shay came to this place. You heard the man. Let's move. És azért, hogy megmentse Ben Franklint. Lett volna annyi virágláda a Unity-ben. Mi van nálam? Csak Hidden Blade. Az szép. Master Templárnak minek más? Mi más, ugye? Ben. Ben. Ez nem van.
Vous l'avez trouvé? Ouais, Benjamin Franklin est à Notre-Dame. Si on se magne, on devrait le rattraper. Arrêtez de vous branler! Allons-y! Benjamin Franklin. That's who Shay is after. Franklin traveled to England and France, and that guy said Notre Dame. Shay must be in Paris. Time to show me what you got. Eliminate the threat. Protect Franklin. Na! Nem őt akartam írni. Meg merdálni. Il est là! Attrapez-le! Help! Somebody help! Il ne nous échappera pas cette fois! Shit! What happened? That's all the data we have. We can't explore this memory further. For now. Shay couldn't have died, then appeared in France 20 years later. We're missing something. Shay's memories are scattered in chunks throughout the cloud. The servers are messed up from the virus, so we can't access all of Shay's life at once. You've hit a wall, and I'm busy with something. Why don't you go meet Otto Berg? You'll find him squatting in one of the offices. Meet Otto Berg. Shay Cormac is an assassin. But he is unlike the ones you have used for your entertainment products in the past. I believe Shay may be the most important assassin who ever lived. Your research will help me achieve something I have wanted for a very long time. Shay's story may have something to offer you as well. There's another server we can access to get to the next chunk of Shay's memories. Excellent. I'm gonna need the numbskull back if we're gonna proceed. Your next task is clear. But please reflect on what we have discussed. We gotta keep working, numbskull. Meet me at the elevator. Hey, I'm by the elevator. Get over here. Ez az embernek a helye, akit AC4-ben irányítottunk, nem? Hisz itt van Edward, ott van Evelyn. Azt hiszem az ott Evelyn? Vagy nem? Nem tudom. Már. Nem, ez. Ez volt az. Itt van Edward. Ott van ez a Tranyó, itt is Far Cry 3. Itt van a csávó az elejéről. Ott is van egy csávó, aki a 4-ben volt. Ilyen easter egg-ek vannak még. Ott van azon Ezio.
Ja. Igen. Itt lakozik a Edward. Mi van Edwarddal? Itt van Edward. Igen. Itt mondtam. Itt mondtam. Itt van Edward. Igen. Mit mondtam? Edward with all caps. Mit mondtam? Semmit. Edwardot mondtam? Azért poszterre? Rising Phoenix coming soon. Hát sose jött. De mindegy. Ez a saját. Le tudom csalni, hogyha most visszamegyek a saját animuszomba? Csak ugye Daddy Eddie. Hey, boss. Calling from Germany? Yes, I am in... Phoenix Project. Ez egyáltalán az én animuszom? Várjunk. Azt tudom, hogy innen el kell jönni. És erre. Nem tudom melyik az én animuszom. Jól van. Ott is ott van mondjuk Edward. Ó, ezt is meg tudom csinálni. Ha. Ezzel elcseszekedek. Ideig. Vagy mégsem. Akkor elsőre. Megvan. Easy peasy. Na, ez micsoda. Haytham Kenway remains a controversial figure for me. Haytham. I have great respect for him. After all, he was the Grand Master of the colonial rite, charged with finding a precursor site. Haytham was cunning and ruthless, but he had a streak of emotional weakness that ultimately triggered his downfall. He lost his father when he was a child, and the British Grand Master Reginald Birch raised him to become a Templar Knight. Haytham eventually learned that his father, Edward, had been an assassin. That he chose to stay a Templar, rather than follow in his father's footsteps, indicates to me that he believed he was already on the right path. When Haytham discovered that Birch was the one who murdered his father, he and his sister killed him in revenge. I believe this was the beginning of his downfall. Templars kill for efficiency, not petty emotions. When he discovered that his son Connor was an assassin working against him in the colonies, the same emotional weakness stayed his blade. A pity Connor did not show him the same mercy. Inspiration Haytham. I got tired of waiting for Melanie's stupid repair crew, so I got this piece of shit working well enough to get you to the lobby and back. I'll get your animus prepped while you're downstairs. Okay. I've added the location to the next server on your map. Get going. Na menjünk.
level 1 security lock. I have granted you level 1 security clearance. I trust there will be no further delays. Great! Now you can get into the server room. Once you restore the servers, I'll load the next set of Shay's memories to your Animus. Természetesen. I could restore those servers myself, but then I wouldn't get to boss you around. Na, hát akkor... Akkor javítsuk meg a szervert. And you're in. Jó. Ez már ilyen 4-es cucc. All points ready. Begin. Go, go, go! Who are you? Don't you touch her! Oh, for God's sake, restrain him. You, give me the child. Oh, shush now. You're all right. Elena! Calm down, Mr. Berg. I promise you I won't hurt your daughter. Who are you? My name is Warren Vidic. I work for Abstergo Industries. You quit the Uti Yaga regiment and became a freelance mercenary in order to afford better care for Alina's cystic fibrosis. How's that working out for you? Arkele! I have an offer for you. I don't work for people I don't know. It's not that kind of offer. I'm going to remove an item from my pocket. What is that? This little pill? It's actually for her. Go on, little one. Have some medicine. Stop! There now. Okay. Isn't that better? Ez fura. This pill will cure her. It isn't on the market, but it can be yours if you agree to participate in a little training program I put together. What does Abstergo need with someone like me? Oh, you won't be working for Abstergo. However, if you perform, Abstergo could work for you. I want one thing before I agree. Name it. That one there. He upset my daughter. I understand. Gentlemen, release Mr. Berg. Jenkins, give him your gun. What? Now! Yes, sir. Satisfied? It's a start. Ha. Great job, Szóval így Numbskull. került ott Data we Soberg have is pretty raw, az but it's enough to move Abstergohoz. forward. Get back up here, Érdekes, double time. érdekes. It looks like restoring servers also clears the virus from some of the other systems. You are making excellent progress. I'm eager to see what Shay will show us next. Level 1 clearance will also let you into some of the other parts of the building as well, if you need to stretch your legs in between Animus sessions. Ez az. Itt ez a Phoenixes. Hát jó. Na hát akkor.
If I said that was the craziest shit I'd ever seen, would that be the most obvious statement ever? Shay has been through a severely traumatic experience. Okay. Second most obvious statement ever. Continue exploring his memories. The best is yet to come. Good to see you're feeling better. Thank you. Na, Shay fölé. Mr. Finnegan, was it? Sweet Mother Mary. Have we taken in the village idiot? Barry! Remember, Shay, I'm Cassidy, and this is... Barry! You've been ill for weeks. I hate to have been a burden. See? He's a civilized fella. Aye, for a clumsy deckhand. Probably fell off his ship half drunk. Barry! He's right. What do y'all want? What's going on? Jó. Hát akkor. Investigate the noise. How dare you! Shut up, woman! Leave her alone. Jó nagy ház amúgy. Now what are you going on about? Stay out of this, you fool! Well, I was going to, but... Now you've made things personal. Na gyere be. And don't come back! Thank you, Shay. In my younger days, I could have taken them one-handed. Why were these men bothering you? Ah, the usual. They feel they're owed money because they're not harming citizens. Mark me words, those gangs are going to be the downfall of this city. Wait here, I have something for you. It won't do you any good walking around Starkers. Here, try these on. They were our sons. I suppose if you're looking for trouble, you'll be needing these. Thank you. Don't you look a right, gentlemen? Gas. Did I have a book with me? Just those peculiar weapons. Thank you both. If you'll excuse me. És már a Templar logó ott van rajta. Manuscript is at the bottom of the Atlantic. Vagy hát... Ebből se kell ezt. Hát jó van, akkor a manuscript az Atlantinak az alján van. You again! You'll regret this! The Finnegans are dead! Hear me? Dead! Jaj, ugyan már. Putting your nose in other people's business ain't nice! Do not get stunned by smoke. Ugyebár. You picked the wrong house, fool. Ezt. Robdart. Oké. You'll regret this! And so will the Finnegans! Na, kétszer is. My friends will want to meet you! Na. Break defense.
felrobbanott, úgyhogy... Elszüstő. Na. Gyere rám, Hidden Blade. What have you and your friends got against the Finnegan? Oj, I got szia no vele. wife. My boss sent me over. Ah, and where's he set up? You can't miss it. There's always black smoke rising from the courtyard of that building. Na menjünk. Take over gang headquarters. Jó van. Hát akkor... jó vagyok, hogy... talán bejáratosnak tűnsz. Én könnyen tudok nyírbálni. Köszöntem, teretek. Jó. Másszunk, vagy másszunk. Ez itt a kérdés. Másszunk. Én nem tudom, hogy vagy másszunk a föld. Én is tegyük ki a csipát. Szia! Look at those flags. Hú, de gyűlölöm ezt a hangot, amikor lopakodnak az asszaszinok. És van ez a... sustorgás. Not on my watch, Toad. Dodge that, you jerk! I'd like to see you dodge these! Na, ott maradsz. I see you now. Gyökér. Na, mondom, ott maradsz. Erről beszéltem. Ez a gyűrűk ura hang. Nem láttam a gyűrűk urát. Sajnos, úgyhogy... Na, igen, szóval van egy csomó. That will help us Have smoke. fun. Kösz, kösz. Be at ease, Master Cormac. We are friends. The Finnegans were worried you might take matters into your own hands. I am Colonel George Monroe. Colonel? I came to help, but I see I am late. Thank you for dealing with these foul criminals. They were a blight on New York. What do you care? You redcoats are nothing but landlords. The townsfolk here are grinding away, trying to make a living. I cannot blame you for having that impression. Some of my comrades have been less than helpful. Nem, But I take a different approach. And what igen. is that? I Jaj, care. elnézést. I want to see these colonists fun. safe and prosperous. Hát általában úgy Noble rövidítik words. a have fun-t is. Perhaps Már nem actions azért. will convince you otherwise, Master Cormac. Házi feladat megnézni? Jó van, majd egyszer valamikor ráveszem magam. Megnézzem. Here. Reclaim what they have stolen. Now let us use some of that money for the good of the city.
I realize you have no reason to trust me, Master Cormac. You said you were a De friend of the susós vagy Finnegans. szól, azt többet hallod. Their late son. Hát, attól még én arra gondolok, hogy have fun, nem arra, hogy házi feladat. And he wanted to do good by the people. We shared a dream, he and I, that of making the world a better place. Mere survival is not enough. Full bellies, warm clothing. Freedom from want is the greatest freedom of all. It almost sounds like you have goodwill towards the people you govern. I do not govern, Master Cormac. I merely assist. With a cow, a sheep, a turkey. See this neglected edifice, Master Cormac? We can make it better. Urban renewal is a new science, but one that has already proven effective on the continent. I've arranged for resources. Use them to improve that building. What fine work! Nem engedtem meg, hogy tévedek. Mégis, micsoda? What? Mit? Na, mi? Farewell for now, Master Cormac. Le vagyok maradva. Hú, de le vagyok maradva. Itt a borra való. Azt se tudom, miről van szó a csatámen. The Colonel strikes me as an honorable man. Someone who wants to do what's right. And he may have a point. Yeah. With everything that has happened. With what I've done. Yeah. I can't change the past. But maybe there's a future. Ja. Azt mondja, hogy... ide kell jönnöm. Ide akarok jönni. And maybe, just maybe, és I can do what's right this time. Ugye? 2005. I should head back to the Finnegans. Let them know I'm fine. Hát még nem megyek vissza a Finneganekhez. Ja, azt, leesett. Szóval nem engedtem meg, vagy tévedek, hogy a have fun egyenlő lehessen. Ugye, na! Jó. Akkor újra. Szóval nem engedtem meg, vagy tévedek, hogy ugye HF egyenlő lehessen a have fun-nál. Bepega. Nagyon bepega vagyok. Ma kifejezett. Nagyon bepega vagyok. Nagyon bepega vagyok ma. Ma is. Jó. Oké. Ma is. Do come in. Na. Reggelt kívánok. És outfitokat még nem tudok venni. Franc. Hát jó a damage-e. I'm your most days, should you return? Ezt a katonát. Jó a damage-e. 4-es damage, az hasznos lehet nekem. Ezt tegyük le. Na nézzük. Mondjuk. Na mindegy,
Majd máskor akkor megnézzük. Vagy rajtad. Így is jó. Vagy mégsem. Holnap csak 5 órám lesz. Fú, de jó neked, nekem 7. Alapból 6 lenne. Nekem alapból 8, csak elmarad. 2 hétig nincsen tesi tanárom. Az nem rossz, az nem rossz. Na. Keep a copy. Shay, Colonel Monroe told us what happened. You, sir, are a fool. But thanks. Master Cormac, I am sorry to bother you when you were barely out of your sick bed. No, 100%-ozod, majd nem. Then perhaps you could get a friend of mine out of trouble. He discovered a nest of criminals developing strange weapons. Look at these. Bullets as loud and bright as firecrackers. What, Eggy? What? If we might have a moment alone. What, Eggy? His name is Christopher Gist. And he might be in over his head. I fear these brutes will hang like a dog. I will not let those outlaws have another victim. Good. The villains are entrenched at Old Fort Arsenal. I have urgent business in Albany. Please tell Master Gist to join Nem! there. Alzheimeres vagyok? Nem. Nem. Az biztos, hogy nem. Akkor nem tudom, mit hallottam a streamből. Nagyon jó. Oh, 'twould be a shame to miss that. Az biztos, hogy nem velük. Na. Mi volt az opcionális? Azt gondolom. Mi az optional? Igen, ki kell lőni a kötelet, és a hordót fel kell robbantani. Jó, a hordósban biztos, hogy meg lesz, de mindegy. Sziasztok! Hogy? Meghaltok, XD. Some assistant. We'll surprise him soon enough. Keep running. Nézzük meg le. Talán annak számít, nem? Na! De ki kéne lőnöm a kötelet? Na! Francba, gázmaszk. Nem, mellé lövök. És mellé lövök. Jó, 15 szeken van. Adjuk már. Na, engedjük el. Christopher Guest! I'm Shay Cormac. My pleasure. Don't mind me asking. The colonel sent me. Aha! Jó, minusz 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Elven. Azt vágod, hogy ez egy lopakodós game. Remélem még időben szólok. Nem vágtam, köszönöm szépen a backseat-et. Well, don't put your name on the door yet. There may be a few men left on their ship. Look,
The bird is nested right over there. Stealth is optional. Morgan. Okay. What's she doing there? That's my ship, friend. Begging your pardon, but I must go fetch her back from those louts. Oh, wait! I can hardly let you do that alone. Help me if you can, then. Keep your wits about you, Shay. Criminals are everywhere, and most of them look just like law-abiding citizens. And they've been harassing the people who've nursed me back to health. Sounds like good folks. They are. Perhaps you know them. Barry and Cassidy Finnegan. I've never met them, but I knew their son. Careful now. These ruffians can be anywhere. You can draw them out by making noise. Oh, I've got something better than that. Well, you seem to be more than capable of taking care of this matter. Tell you what, I shall find a new crew for your vessel, in case you have to leave post-haste. Ez a hang. Ez. Egyszerűen valamilyen gyűlölet. Na! Nézd meg. Stealth is optional. Még mindig. Jó, még kell egy ilyen hordó izé. Szia szívem! Hazajöttem. Ready to open fire. Nézd meg, nekem is van, most kell újra tölteni. As the crow flies, I see him. Na. Köszönöm szépen. Akkor erről ennyit. Ládát ki. Aha, ott van még egy. Ezzel még elérek odáig? Jó. Csak ennyi a lényeg, meg legyen a... Jó. Na. Szedjük le a Morganbe. Föl a régi zöld. Nem, hogy fejbe lőnéd. Nem, hogy fejbe lőném, mert nem tudtam fölfele. Tehát nem tudtam föntem húzni. Mert nem messze, hanem másik szót keresek. Tehát nem tudtam föntebb húzni. De görcsölt a nyakad. Standing here, I realize. You were just like me. Huh? Yeet. Right. Hey! Jump! Will you die with honor? Or like the coward you are? Igen, ezt a köröket. Used to judge the rifle. Itt van bent egy.
Korban. Szia! Aranyos. Jó. Itt van még egy a sarokban. Now you see me? Gyere. Now you die. Now you don't. She's a fine ship. Az nagyon deszkaugrás. True to my word, I found a crew for Hello, it. Mr. I did leave one position unfilled, though. Tell me, Shay, do you have a first mate? He's long gone. Then I apply for the post, Captain. Welcome aboard. Oly doktor Mese. As your first mate, may I suggest our next destination? The Colonel will be expecting me to report back. My thoughts exactly. Colonel Monroe said he'd be in Albany. Legalább ez megvan. Splendid! Egy-kettőből. Jó. Akkor orvosjukba kis fertővizsgával csinálok műtéteket. Igen. Azt mondja, hogy nekem ez kell itt hátul. Ugyanis nem tudom elviselni azt, hogy nincsen csúkjám. Azaz. Connor's outfit. Lehetek fater. Már hogy nem fater, már helytem faterja. Lehetek a harmon is. De egyelőre, amíg nincsen csukjám, addig Assassin Killerben megyek, de... Ja, megmondom melyiket szeretném. Amint meglátom, tudni fogom. Van egy, aminek jó... Ami tök jól néz ki, meg csukjája is van. És vagy ennyire vak vagyok, hogy nem látom. Szerintem ez a Dark Assassin lesz az. De nem vagyok benne biztos. Ide kár érte pedig. Ja. Úgy látszik. Szóval pisztolyszett. Pirate Flintlock. Nem. Edwards pisztoly. Ez jobb damage meg stanja van. Jó, legyen. És meg hát egész jó damage a katanámnak, úgyhogy... Régen mindig azzal szórakoztam, hogy felvettem a kalapot, bekapcsoltam az Infinite Ammo-t, meg az Infinite Ammo, meg az Immortality cheatet, és futkoráztam össze-vissza New Yorkban. Captain has the wheel! Jó, és River Valley. Megöltem mindenkit, akit láttam. Érdekes.
The Colonel waits on Albany. I wonder what he has in mind for us to do next. Us? I thought you just wanted to check in with Monroe, not sign me up for the army. Not at all, Shay. But I admire the Colonel's ideals and want to make them happen. What kind of ideals? Secure borders, prosperous farms, fair trade. We need those in these wretched colonies. Sounds like a high-minded utopia. It rather does. Want to help make it happen? Colonel Monroe is an intriguing man, and he certainly seems honorable. We'll head for Albany. After that, I'll see. Mármint amit gondoltam. Full sail ahead, lads! Well, it seems there was a great demand for sailors. For the colonies, for Fresco and for France. Well, a ship that pulled the limey berth the hot. Ease off the wind! And got legless drunk am I. Trim us off the wind! How do they back? Na, átadok. Csodás eme. Eme csodás outfitemben. Szia uram! Gránátetőben nagyon sokat Good health, szórakoztam. I see. Thanks to the captain here. Tis a fine vessel, Captain Cormac. Thank you, Colonel Monroe. Master Gist, did you learn more about our conspirators and their new weapons? Well, only that their base of operations is a French fort further downriver. It's a little close for comfort, isn't it? If the French have installed a fort in our territory, they are likely preparing an Vagy assault. még az is lehet, hogy mivel, hogy majd, hogyha csatlakozok a templárokhoz, így rendesen, ha majd Haytham is velünk lesz, meg minden, akkor unlockolódik fel az az outfit. Mert az az outfit, amit én használtam általában mindig. There's a French outpost nearby, I happen to know. I like the sound of that. Szóval az úgy néz ki, mint az alap ruha, amit kaptunk a Finniganektől, csak van egy csukjája. Kb. Ja, de French outpost-ra nem hajós, ugye? Most csak azért is megnézem, hogy hajóznom kell-e, és igen, hajóznom kell. Jó. What sort of business are the French up to there? Just occupying the territory? It is an economic incursion more than a geographical one. Some of the ruffians are sponsored by enemies of the colonies. They intend to undermine local authorities. I've heard they steal from civilians and resell essential goods for 10 times the price. Ahead, sir! It's always the little fella who gets skinned. Fire! Colonel, you and Gist here seem inspired. Is there something in the water? Or in the whiskey? Now why do you say that, Master Cormac? I think Shay here is skeptical about our intentions towards our fellow man. Azt hiszem ezekre, hogy loot, és ezért megyek hozzájuk közel, de aztán rájövök, hogy nem az. Nem tudom pikkelni. I am not a rich man, Master Cormac. Money is a means to an end, not an end in and of itself. Ease the main, says you. I think it's a fine end to a game of cards. És tök jó amúgy, ezzel az outfittel folyamatosan fönt van a gázmaszk, úgyhogy... Nekem a fekete-piros egy a legjobb, a Revelationsban is olyanom volt, a 3-ban és Unity-ben is, Rogue-ban is, Black Flag-ben is, Syndicate-ben is. Black Flag-ben én imádtam az alapruhát. Syndicate-ben nekem is az volt, Rogue-ban az alapruha csukjával, kvázi fekete-piros. Ugye. Ó, itt tudok robdártozni. Sokat. Már veszem is elő. Ja. Föl kell még menni egyet.
nézem. Igen. Erre akartam kiukadni. Úgy. Én rá sem bírtam nézni. Mindig is úgy voltam, hogy a szép tiszta ruhát Edward elrontott a bőrre. Szerintem rohadt jól néz ki. Tehát nem, nekem nagyon tetszik. Az a ruha egyszerűen nekem túlságosan clean volt. Sokan mondják a fekete-pirosra azt, hogy egyáltalán nem clean, meg nem kellett volna leugranom. Szóval sokan mondják azt a fekete-pirosra, hogy egyáltalán nem clean, meg túl használt egy színkombináció, de ha egyszer rohadt jó. Attól még. Tehát én így voltam vele. Mégis. Ajaj. Na, nem tudok róbdártozni, hogyha mindenki észrevesz miatt, barátom. Na, hol van a bácsi, aki nekem kell? Na jó van. Ez muszáj volt. Jaj, te maradjál már magadnak megfele. Nézd meg. Hát az a bomba az nem fog nagyon hatni rám. Ja, hogy az robbanó bomba, nem mindegy. Te győzz! Halsz! Te is, gyere csak! Technikailag Connor Duncan Valpal ruháját viseli, mert Edward ruhája Achilleshez került, Achilles azt megint átszapta, az a Connorhoz kell. Igen? Azt nem tudtam, hogy Achilles ruhája az igazából Edwardé. Mert hogy Edward ruhája Achilleshez került, ezt nem tudtam. Leírnád egyszerűs, hogyan? Mert fogalmam nincs. Átéveli által? Amit el tudok képzelni? Nagyon max. 40 tobakó. Az nagyon jó pénz. Good show, Shay. Now let's use those materials to give the Morrigan more firepower. We will need more powerful guns before... Morrigan upgrades. És akkor először a broadside cannons.
meg ez. Mert a mortár az jó dolog. Robotarm. Hát fulingatom, hogy nem szeretnék. A Jack Doe-nak a vitorlái. Evelyn. Wolf. Jack Doe. Jack Doe-t rárakom, mert amúgy tetszik. Morrigan, igen, tudtam én, hogy lecserélték, mert Morrigannek ez volt. Tehát ez a Morrigannek az alapkormánya, és the wolf is one of the forms taken by the Morrigan goddess from... Aha. Jó, maradhat. Felőlem. Splendid! That fort and the defenders will tremble before the Morrigan. Captain Cormac has the wheel! Your ship is in fine form, Master Cormac. That fort should offer little resistance. I rather hope the frogs offer some, else this will be a dull day. Never wish for battle, Master Gist. There is plenty around here for any of our lifetimes. Besides, if we find the fort's commander, the French will surrender, no? Indeed, that is a sensible strategy. But we will have to wear down the fort's defenses first. Otherwise, they will just dig in like a wounded bear. Capture the fort. There's our target, Shay! Knock her down like a game of ninepins! Begin by hitting her towers. As the Colonel says! More coming, son! Fire! Hammered us that time! Fire! That's got them! Fire! Ready, Captain! Ja, hogy az. Oké. Kapja. Messzosan megölöm. Ezzel. Jó. És meg is van. Get the mainsails into the wind! Loose topsails, gallants and royals! Douse the royals and tops! Superb! Now find the fort commander! Jó. Could be valuable Na. Banker! Akkor. Két chest. Egy per collectible. Na gyertek rám! Ja.
hogy te kell lesz nekem. Beautok. Ha! Loser. Én is egy robdát felülök meg. Vagy hát, hogy robdát szedem le, de... Nevermind. Kettő. Három. Négy. Helyszed. Négy. Jó. Robert. Te barátom, halott vagy? Vagy mégsem? Szóval te barátom, halott vagy? Te barátom, halott vagy. És kész. Kell meg. Jó. Igen, animációt sem láttam még. Na mindegy. Ó, szia! Egyszerűen a Robert mindenki ellen tökéletes. Lese, sir. It has been so long. Were you on a special mission? Yes. From Achilles. How interesting. So am I. Don't make me do this, Lashazar! Do what? Assassinate me? I thought that was your specialty. We could both just leave. Egyszerűen túl overpowered. You are always good at your business, Shay. As were you. Tell me, what are you doing inland? Special weapons. Poisonous gases to use against colonial authorities. I am merely a delivery man. And may your final delivery be swift. Ezt is elintéztük. És mit mondtam? Túlságosan overpowered. Ez a Robert egyszerűen túlságosan overpowered. Mert bárkit le lehet szedni vele. Egy Lashes-től kezdve bárkit, hogyha egy mini-boss lesz. Lashes was right. I had no other choice. If the assassins find out I'm alive, they'll come after me. What service can I provide? Na, barátom, te tudsz adni valami érdekeset? Eladom neked eme dolgaimat. Így. És veszek belőle semmit. Hogy nézem, mondjuk crew quartert azt tudnék, jó. Menjen, crew quarter. Lehessünk többen. Appearance, ez nem érdekel amúgy, és heavy shot. Mortar shot.
My thanks for your trust, Captain. While you were busy taking down that fort, I happened to stumble upon the treasury. Excelsior Fleet. Ja, de itt kell lent még mindig. Ja. Csak hogy ott fönt írta ez a gyükérség. Na mindegy. Annyira nem érdekel engem ez a része a... küldök valamit Messengeren, mert Twitchnek túl hosszú. Beolvasod? Please, be persze! Uha! Jó, na hát akkor most story time. Bár mondjuk, hogy ne nagyon hátráltassuk, meg tudnánk azt oldani, hogy bejönni a partiba? És akkor felolvasod meg minden, hogy legalább valami megoldható. Jó, akkor írjál chatre, aztán küldök egy invet. Evelyn Figurehead. Köszönöm szépen. Na. Yes, I'm sure. Kaptam már új outfitet? Még nem, jó. Tehát konkrétan amúgy ez csak csukjával rajta, szinte majdnem nagyon hasonló volt. Én meg magamban kahútozgatok. Szegény Balú. Jöhet, megy. Ment. Na, be se bejött partiba. Hangot bepipáltad? Oké, be van pipálva. Be van pipálva? Várjál, akkor csekkolok rajtad egy hangot. Jó, mondhatod. Jó, köszönöm szépen a vendégséget a Storytime-nak a streamben. Szóval azt még ugye Black Flagről beszélgettünk, tisztán emlékszem. Először még ilyen 17 tájékán játszottam Black Flag-el, még 360-on. Ugye Nothing is True, semmi sem igaz, mert akkor még magyarul volt, mert angolul semmit nem tudtam, örültem, hogy magyarul van. Küldetésnél nagyon leragadtam, tehát ott az volt a fő feladat, hogy ne vegyenek észre, és hogy nem ölhetsz, amikor el kell loppakodni az asszaszinok között. Tulumban. Igen, megvan. És konkrétan ami ott elérhető volt a játékban, ami addig elérhető volt, kimaxoltam. Minden craftot, minden életerőt, minden fegyvert, kivéve a robdartot, meg az altatónyilakat, ugye, mert azokat azután a küldetés után, meg mindenféle upgrade-et, kivéve azokat, amikhez az elite terrorajz kellett, ugye, amiket búvárkodással lehetett elérni. Mert azt is utána kapod meg. Minden egyes inakua fejlesztést, minden egyes hajó kozmetikát, minden egyes ruhát, hadihajókat süllyezgettem for fun. Minden erőd meg volt, mindegyik, kivéve az az egy erőd, amit a sztoriban kell felszabadítani. És még arra is találtam módot,
hogy a Jackdaw-val beglitcheljek Tulumba. Ha. És Kingstonba is elmentem, úgy, hogy még a játék nem is akarta, hogy oda menjek, és megcsináltam az összes Templar Huntot, és már a Templar Armor is megvolt. Tehát a játéknak így a sorrendjére köptem egy jó nagyot. És Tulumot is majdnem kimaxoltam. Úgy, hogy még be sem mehettem volna oda. Hát, ja. Ubisoft fuck logic. Ezt hívják függőnek. Ezt hívják függőnek? Hát az voltam. Azt Baló ezt írja. Az voltam. Nem hiába még mostanáig a világon kedvenc játékom. Azt mondja, hogy ez a beadandó telefonon kérdése gépen válaszok, mert egy spog. Spog. Headquarter. No. Csak a storytime erejéig igen, a storytime erejéig maradsz még egy kicsit. Storytime erejéig voltam bent partiban, viszont streamben még maradok. Jól van, akkor köszönöm szépen. Én köszönöm szépen, hogy bejöhettem. Én köszönöm szépen, hogy bejöttem, köszönöm szépen a fogadást. Goodbye. Szívesen, máskor is. Goodbye. Közben én mászni nem bírok. Fog. Pipohéjbe se volt. Nekem a Revelations volt a kedvencem, de majd újraélem, ha újra játszom mindet. Miért nem látom? Mit miért nem látsz még? Keep your friends close. A pipohéja módod. Nem tudom, én sem látom. Pedig bent van a pipohely. Bent kéne lennie. Haló? What have you done? Semmit. Benjamin Franklin. The scientist? You have heard of him? Good. He is making equipment to spread gases among the populace. Toxic ones, as it turns out. The populace? I thought they would use it against the authorities. Though that would be terrible as well. The ruffians we have arrested refer to an intimidating woman. Semmit. Pedig... I believe she is behind these nefarious plans. I look into this. Thank you. Ez érdekes. Hope. I pray it's not you. Ezt megpróbálom én is beírni. Nem. Érdekes. Majd megnézem. Lehet. Nem tudom, FFZ-s volt vajon, vagy biteres? Did you see him today? No, he hasn't stepped outside in days. Me? What's Franklin working on? Not sure, but it sounds explosive. The boss really wants... Ajaj. Franc. Jó. Stealth is optional. Nem őt akartam, nagyon nem őt akartam robdátozni. Shield. Az... Na. Gyere, na. Big defense. Még mindig Y. Ő belehalt. Human shield. Mert abba a lövésből belehalnék. Nem! Shield.
azt mondja, hogy BTTV-nek kéne lennie, mert csak ott van gifőfőzőnyfikáló. Kap a Pride, az van. Shay! Van. It is good to see you again. Your friend Hope said you were away. Van pepege is. I was. Sir, I've come to collect the results of your experiments. Oh, well, it's a very good próbálj thing meg. then. I just finished fixing Hát azért meg kap a Pride az Twitch Global, de ez I egy was külső preparing to simótok. leave for Philadelphia and then Europe. I was invited to lecture in London. Oh, would you be so kind as to inform Mistress Hope? Jó, ez most... Of course. Ez most kifejezetten jól néz ki így az én képernyőmön. Ezt lefotózom. Besélnek. De jól néz ki, ez igen, ezt mondom. Ez tök jól néz ki. Ugye poggal. Jó. Ja, rák. Bepakoltam a Messenger fotózást, nagyon jó, mert besélyenk akarom elküldeni éppen. Nem tudom, hogy PC-n van-e. Aztán nem tudom, hogy látja. Így, send. What are you doing with these felons? Turning a city against itself. What have you become? Something the matter, Master egy kis Black Flag, tesó, hogy lehet szubolni. Szubolni nem lehet, és ez nem Black Flag. When I am issued new recruits burdened with regrets, I tell them the surest way to lose them. Azt nem, ez tényleg nem a Black Flag, ez a Rogue. You're right, Colonel. Nincs beállítva kategória. Use it with care. Nincs, tényleg nincsen. De csak azért, mert 360-as játék és nem állítja be magától a kategóriát. Úgyhogy kinyírlak. Miért? Mert ez nem a Black Flag. Fire one into the crowd and they will fall asleep immediately. De gépen tudnád módosítani. Use it against that door. Azt mondod, tudnám? Várjál. Use these grenades to destroy that door. Use these grenades to destroy that door. Jó, most nem érdekel éppen. Go ahead, Master Cormac. Shoot the door. Help me. Hol tudnám azt megoldani? 3-nak Black Flagnek van. Lemaradtam a chaten. Nem tudom, mi volt eddig. Good work. Good work. Magyar felirat is. Magyar felirat átszézni. Aha, jó, oké. Megvan már miről van szó akkor. Messenger call. Like now. Be careful. We understand that the ingredients are highly unstable. All the better. Cameo. Line-out. Nem tudod megoldani azt, hogy bejönni a partiba? Egy perc, hogy ügyes vagy. Hát, miért sétálok itt a kolonál? Mert úgy azért jobb lenne, ha be tudna jönni partiba. PC-n elvileg be tudsz jönni, nem tudom még, hogy...
Jaj. Na, elmész a... Meghalsz. If I mess with this, maybe I can break the whole system. Akkor sharpnál... 1 mínusz. Ott lesz. 2 mínusz. Offline vagy. Be tudlak hívni. Bence, elkezdtem újra nézni a Flash-t, és egy ideje, és most gyerek mondjuk évadnál. Az nem rossz, az nem rossz. Fighting Fox Tavern. Várjál, behívlak partiba. Így. Függetlenül, hogy offline vagyok, meg tudjuk oldani. Oj, fog, való. Pipáld be a hangodat, hogyha be tudod. Na, most elméletileg így. Haló. Most elméletileg jó? Igen, szóval most... Igen, jó. Nem szeretem visszaállni magamat. Jó, csak... Szóval, mennyit tudod géped a böngésződet, ha hiszed, ha nem, ezt egyébként telefon is tudnád módosítani. Simán az abból, de mindegy. Megnyitva a Twitch gépem. Megvan, persze, onnan nézem a chatet. Ott megnyitod a dashboardot. Igen? Azt vágod, hol van? Persze. Úgy van berakva nekem a Twitch, hogy tehát általában a dashboardon nézem a chatet, meg minden. Tehát... Hát akkor hogy nem tudod, ott van egy kis ceruzával jelölve a közvetítési infó szerkesztése. Gyors műveleteken belül. Gyors műveleteken belül? Hát ilyen... Ja. Ez a kis ceruza közvetítési info szerkesztése. És ott tudod a kategóriát. Ott a címkét, a címet, címkéket, az értesítésnek a nevét. Assassin's Creed... Rogue. Jó, akkor most már be van rakva. Na, ügyes vagy. Hát... Pusz. Köszönöm. Cső. Lurk. Hát akkor... Most már van berakva a kategória. Ezt a lurkot. De kéne, hogy... Na! Ti! Halottak vagytok. Na! Sniper. Sniper bátya. Azért erre nem volt szó. Jó. És akkor most már robbantgathatok. Nem látom a célkeresztet. Nice. Vagy ezt a izét. Szia! Jó. Naked. Must get out. I'm as good as dead. És akkor taka. Out of the way! Stop! We have to find him Out again! of the way. He will not Eljöjjön meg kérlek. Jaj! Szóval egy banda nem véd meg a gázzal, csak just saying. Mondjuk jó vagyok. Elvileg gázmaszk ez a bandana. Jó vagyok.
Ugye R6-ban a gázmaszkos operátorok is sebződnek a smoke-nak a smoke-jától. What marvelous destruction, Captain. I saw the smoke all the way from the Morrigan. That should discourage those miscreants. New York is safe for now. With all due respect, Colonel, it's going to take more than a few explosions to get rid of this kind of trouble. The boy is right, Colonel Monroe. Shay, was it? Congratulations. You just burned a whole lot of rats out of New York. I'm Jack Weeks. This is William Johnson. I don't know about him, but I'm pleased to meet you. Pleased to meet you as well. It is, terribly dusty here. I'm sure Shay can recount his adventures to us over a pint. Hey, the first round's on, the Colonel, huh? Is something the matter, Master Cormac? Just a little confused. I must have breathed some of that gas. Some ale will do you good. Come, we are all friends here. You will be taken care of. Jó van, mindegyen barátok vagyunk, úgyhogy Tengars to Sleep az meg volt. 90%-os szink. Nekem az elég, nekem az jó. Na jól van. Ez... Az ott a manuscript volt? From the Colonel. Dear Master Cormac, my apologies for the brevity of this missive, but it is time we were honest with one another. You have demonstrated your loyalty and resourcefulness to the Templar cause. And this despite, and perhaps because of, your assassin origins. The manuscript the assassin sought has been in my possession for some time. I reclaimed it when my men found you marooned. The Grand Master himself charged me to discover its meaning, a task I regret I have failed to complete. I leave it in your charge, Master Cormac. There is no one else I trust more. Now I leave for Fort William Henry, an ill-prepared garrison surrounded by hostile natives and the French army. We have requested reinforcements, but I doubt they will be forthcoming. I have no illusions that our resistance will be successful. I commit my life to the British Army, and my soul to the Father of Understanding. Yours, Colonel George Monroe. Érdekes, érdekes. Megkaptam-e már az új dolgokat? Nem. Jó. Oké. Van, és ez még mindig rohadt jól néz ki. Bárki bármit mond, most csak azért is körbejárok vele egyet. Ez akkor is rohadt jól néz ki. És nem érdekel. Ezt akartam, az internetet akartam. Akkor már addig is legyünk normálisban. Plusz ezeket felvesszük. Na. És akkor... Take the wheel of the mark. Captain's at the helm! Get the maids free! Man your post, Gist.
The Colonel's in trouble. How do you mean, in trouble? He's at Fort William Henry, facing impossible odds. Get off your lazy arses, lads, and man your stations! We raise anchor! Sorry for the early libation, Captain. But you realize it has been a whole year since we met? A whole year! Changed my life, you did. And for the better. You will forgive me if I have been celebrating without you. A whole year. Guest, I've a question for you. How long have you known of my, well, former allegiance? Oh, you mean the assassins? I knew that ages ago, Shay. I may be drunk, but I'm not blind. Or did you think I would assume you had escaped from some homicidal circus? Why didn't you say anything? Well, the Colonel wanted us to avoid the subject so it wouldn't, you know, influence your decision-making. You saved my life out of pure selfless instinct, and helped countless others besides. If it were up to me, I would have made you an official Templar months ago. Who is it up to then? Monroe mentioned a Grand Master. Oh, yes. The Grand Master of the Colonial Rite. You'd like him, Shay. His father was an assassin. Really? He must have a story to tell. What is the news from Fort William Henry? The garrison is surrounded, and reinforcements are late. General Montcalm has been blazing a path across the colonies for King Louis, hasn't he? I rather wish he'd stayed home with his mistress. His or King Louis's? Either. Though I suspect the King's is finer. Indeed. Madame O'Murphy is supposed to be quite the charmer. And O'Murphy is in the French King's bed. Now I know you're pulling my leg. Oh. Nem realizáltam, hogy fast travelelhetnék Albany-nak. Talán ott van legközelebb? Ja, itt van legközelebb Albany. Ja. Akkor ide jövünk. Jó. Nos, akkor. Azt mondja, hogy itt kerülnünk kell majd egyet. Konkrétan. Ugyanis, hogy nézem. Igen. Már jól tudtam. Well, our anchor's on board and our rags are all set. O'Reilly, them Liverpool Julies will never We're on course to hit rock, sir! O'Reilly, gone away. Goodbye, me darling. Goodbye, me hero. O'Reilly, oh my lane. Goodbye, me sweetheart. Goodbye, me hero. O'Reilly, gone away. Well, the rain, it is raining all the day long. O'Reilly, Malay, and the northerly wind, it does blow so strong. O'Reilly, gone away. Haul in the Stetson! Na, meg is jöttünk. Szóval itt hallgattam a nagyban, hogy tudom, hogy nem kéne, de nagyon szeretem ezeket a dalokat, amiket énekelnek ide. Úgyhogy sorry, amiért csöndben voltam, de egyszerűen annyira jó. Csak így
random hajókázni. Néha eljövök rúgba vagy Black Flagbe és hallgatni, hogy énekelnek, és tök jó. Semmi csata, semmi izgalom, csak így. Colonel Monroe surrendered to General Montcalm. The French and their Abenaki allies took Fort Henry. Johnson was supposed to bring reinforcements here. I don't see anyone else. The Abenaki are restless. They don't understand the terms of surrender and refuse to heed Montcalm. The colonel and his men were released this morning. They're walking into an ambush. Wait here in case Johnson arrives. I'll protect the colonel. Thank you. Maybe I can finally repay my debt to him. Na. Locate Monroe. I hope I'm not too late. Nem szabad megsebződnöm. Ha. Jó. Nagyon le sem fogok menni. Watch me strike like the eagle. Te... Ott éppen így mire gondolsz? Ez mégis mi volt? Gyere csak vissza. Így. Vonattam van egy. Reflexek. Death to our enemies! Good work, men. That's the last of them. Master Cormac. Sir, we must hurry. We should bring what's left of your men to the Morgan. A welcome offer, Captain Cormac. Follow me. Safe passage is ahead. Na gyerünk. If you don't mind me asking, what happened at Fort William Henry? Poor planning and poor luck, I am afraid. Montcalm was able to bombard us for days. Damn frog. Actually, he acted with great honor. When we sent for parley, he returned an offer far more generous than anticipated. We kept our arms, and more importantly, our colors. Only to walk into a trap. I would hardly expect the French to defend us. Would you? No, I wouldn't. You continue to prove your loyalty to the Templars, Master Cormac. Risking your life for me. We're not out of the woods yet, Colonel. As for my loyalty, well, I do owe you, don't I? You saved my life. Gave me a second chance. We have been working together for a year now. During that time, you have rendered many great services. Whatever debt you imagine you have towards me is paid, wouldn't you say? Perhaps. You live! Attack! Take cover! Keep together, men! I'll take out as many as I can. Ez a reakció, hogy you live, hatalmas volt. Na, gyerünk, dobd már!
All right, good. Keep your men moving. I'll scout ahead and signal if there's trouble. Sensible strategy. Very well. I will lead my men around slowly. Na gyerünk. Jó kis szink. Tudok-e? Csak azért is megnéztem. De nem ezeket akarom, hanem... Náció, Robert. Nem tudok szerezni magamtól. Mindegy. Gyorsan áthaladok a rajtotok. Pokorban is. Gyere! Jó, ezek megvannak. Nem ezt akarom. Halló. Oké. Ezt te. Szavasz. Erre sehol senki. Senki nem szedte le az összes snipereitek felét. Nyugi. Aztán csak buta asszaszinok vagytok és nem tudok számolni. Csinálni ezzel ellen, úgyhogy... így meg volt. Szia! Úgyis akkor most már csak a következő szigeten látott még téged. Hurry. Segawase will not relent. Segawase. You know this man, Master Cormac. Aye, Colonel. He is one of Achilles' men. An assassin, as I was. De utána néztem, a jobb évek óta bullshitezik velünk. And work with Templars. I'm no fool, Colonel. The assassins will come after me next. We're both targets now. You know that's a trap, right? Indeed, Master Cormac. But we have little choice. We survived French cannons, we will survive this. Just leave, you know! Come back! Ajha. Ez aztán a... I have him in my sights. I have a shot. Kapta. Ready to fire. Még szerencsé, hogy rákapasztok a társai. This way. Come, follow me. Jó. Got it. Loose the sails! You heard the captain, men! Let's get out of here! Move! Move! See!
I owe you my life, Master Cormac. As do I, Colonel. We have much to discuss. However, I must tend to my troops. Sir, I will accompany you to Johnson's trading post at Onakwaga. Then I shall depart at once. Master Cormac, meet me there. Smoke canisterében egy arzol nevű anyag van, amihez egy arzol nevű anyag van, amihez nem kell különleges filter, mert nem halogén, nem organikus, nem ammónia, nem kén-dioxid és nem szénmonoxid. Mates out! Let's go! Szóval akkor Smoke hogy nem kapja? As much sail as you can! Loose sails! Let's catch the wind! Tehát azok az operátorok, akik rendesen viselik a gázmaszkokat, Lion, Finka, Thatcher, Mute-nak is immunisnak kéne rá lennie. Aha. Értem. Smoke azért nem kapja, mert jobb Logic. Érdekes. Sure he'll make his way to some old boarding house. He's welcomed in with rum and gin, likewise with pork and scouse. He'll spend and never offend till he lies drunk on the ground. When his money's all gone, it's the same old song. Kéne keresnem egy ezet. Egy ilyen... We are clear, Captain. Incoming ship! They're giving chase! Should we board and take her? Hát persze, kevés a HP-nk, bordoljuk be. Kell a hajó. Trim the yards off the wind! Meg a legénység is. Plusz. Na gyerünk! Van, még átsajárnak a hajóra, de a kapitány már megoldja az egész hajót, hogy ez megadja magát. Azért ilyet. Foltozzuk be a Morrigant. Igen. Az lesz belőle, mert Fort felé megyünk, és én azt be szeretném venni. Úgyhogy mindenképpen. Foltozzuk be a Morrigant. Jó, és akkor mentünk tovább. Floating cargo for the take. As I walked down on Broadway one evening in July, I met a maid who asked me trade in a sail at Johnson. I added so way you send in my Már van ez ilyen burning olajam. Az nem rossz. Mortárom is. Ők is mortároznak. Jó, mi is mortározunk. Ők is, mi is. Ez ilyen.
hogy rá töltet. Ja, hogy itt meg egy... Uha, de nagyon nem tetszesz nekem. Chris. Gyerünk, meg kell bordolni, meg kell bordolni. Jó. Jó. Let's go. Be kell bordolni. Muszáj. Amúgy nekem általánosban volt itt talán itt templomos, hogy már tudtam. Ennyit kell 10-et ölni, jó. Hát ez meg lesz. Na, bomba! 1 2 3 4 5 6 7 Na. Gyere rám! Nem rád gondoltam. 9. Na, egy becsütés. Le kéne lőni. Mert onnan végén. Valaki támadjon rá. Nem a Rob Dart a legOP-bb, hanem a Smoke. Jó, de a Rob Dart is OP, mert a Smoke-ra nem mindenki reagál. Ne, a Rob Dart OP-bb. Ha jó tested lőne az airbot. Nem érdekel. Szóval nem a Rob Dart a legOP-bb, hanem a Smoke. Ezt most mondom el miért hamis. Azért a Rob Dart a legOP-bb, mert a minibossokra nem hat a Smoke, viszont a Rob Dart igen. Annyira jó, hogy közben végignézi a fort. Oké, like it because. És akkor megkapom is. Jó, ezt kapta. Egy torony már megvan. Szinte. Jó, egy torony megvan. Másik is lovas. Jó, 2 torony megvan. Jó, azt is meg tudom bordolni minden esetre. Le akartam mortározni. Jó. Here you go. Ez easy erőd. Medium. Csak a hajók meg ijesztettek, hogy volt ott egy olyan hajó, aminek sokkal több HP-je volt nálam. Meg megbordolom, mert... Beakadtunk? Vagy mi van? Na végre. Szóval megbordolom, meg kell a HP. Nagyon. Na. Szóval. Szavasz barát. És a saját hajómról megoldom. Nincs itt elő, de van elő is. Yes.
Ez a médium, akkor mi az easy? Hozzám ész, aztán van foglalva, meglátják a Morigant, kiteszik elé a fehér zászlót. Valahogy úgy amúgy sokkal könnyebb, de egy darab van csak easyben. Azt hiszem. Bár mondjuk abban nem vagyok biztos, lehet van még egy, de egyet meg kell csinálni sztori szerint is. De ez médium, látod, ott van 2 pont fölötte. Ez itt ami van, ez hard, ez volt az easy, és itt van még egy easy Albaninál. De ja, ez Gang Headquarter. Ja, itt van még egy hard, és akkor minden területen van egy. North Atlantic. De itt is van egy easy, Fort Lewis. Medium, meg egy hard. We have the goods. Let us deck out the Morrigan in new finery. Brace yourselves for collision! Loose and catch the wind! Crowd it all on! Loose topsails, gallants and royals! De a Black Flagben sokkal nehezebb volt az erőt foglalósni. Azt tudom, mert ott is akadtam már be és hagytam abba az egész gémet. Még annó, tudom én hányban, 10. Még 360-on volt, úgyhogy 16 hét tájékán. 15-6 hét fele. Na, szóval Powder Reserves, Force Commander, French Lookout. Köszönjük szépen. Nyitlak. Mondom. Meg egy ládát akarok kinyitni erre. Vendégbizottság fogad. Nem fölszedni akarlak. Kinyitni ezt a tetves ládát. Aj. Mindegy. Azaz Shay, mász fel semmire. Itt is French Lookout. Nem így akartam, de megteszi. Shay. Elmondanád mi a jó édes francot csinál. Shay? What the fuck are you doing? What the actual fuck? Oh, Shaybe vagy rúgva. Na, fussunk neki? Igen. Mi? Vamos már. Most átfogyott a tulaj. Van még hasznos lehet slipper. Hoppad. Ja. Kapta halt. Így. Na, gyere, Szumika. Na, ne. Megnyugodsz. Segedre leülsz. Azt mondom. Jó. Oké. Szia barát! Jó, nyugodj meg a főnit, csak megöltem. Nincs semmi érdekes. Lőni meg, tanulj meg. Jó. Újra tölt. Így rámegyek. Ellen, jó, oké, tudtam fél.
Egész sárpnák, hogy nézem, de... Jó. És akkor... Uraim? Tudok nálad ammót venni? Az még egy nagyon... Nagyon fontos dolog. Tudok nálad ammót venni? Nem. Miért nem? Morrigan upgrade. Meg tudok venni. Innen semmit. Olyat, ami kéne. Burning Gold Strength Max. Jó van. Akkor semmi érdekes. Another time. Talán lent tudok venni. Próbdártot, meg füstöt. Ami? Itt hátul azt is. Ugye? Nem. Jó, tudok venni 2 outfitot. Ez ilyen, ez egy nagyon fontos dolog. Egy ship. Tobakót eladjuk. Hát jól van. Akkor majd máshol bevásárlok. Na menjünk! És már száguldunk is a Morrigannál. I thought I heard the old man say, leave her, Johnny, leave her. Tomorrow ye will get your pay, and it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, Douse the leave royals her. and tops! Oh, leave For sail! her, Johnny, All sail! leave her. Anchor away! Jó. Oké. Nagyon szép ugrás, Shay. Téged meggyújtalak. Ja. Drop anchor! Értem. Ez erre való. Na mindegy. Róla írva egy call ship. Mire számítottál, Bence? Mindegy. Te muníció vagy? Nem. Nincs itt valahol egy boltos. So, Colonel, it seems my life is an open book to you. Men from my regiment found you delirious and half-drowned. I did not know who you were. But what you were was obvious. I brought you to the Finnegans for care. Their late son was one of our order. Master Johnson was furious. It was a risk, but I suspected you might have left your brothers behind. Colonel, the manuscript. Why return it to me? Because, Master Cormac, you earned my trust.
It could not be in better hands. Respectfully, sir, I'm more of a target than you now. Gentlemen, Kesekawase is rallying to storm Albany. His allies threaten a friendly Oneida village, and French troops have already entered our territory. Might be able to delay the French and help the Oneida. We will ready the defenses in Albany. If we are to defeat Kesegawase and his allies, I need to help the Oneida and see what I can do about the French. Jó. Szóval kellenek majd a native-ek. Johnson stockpiled powder and shot here. Bless him. Hát jó. Oké, csináljuk. Let's do this shit. Szinte nulla munícióval, de let's do this. Would you happen to know if Kesegawase has any weaknesses? He hasn't any. He was a scout and mercenary long before he joined the assassins. May Lady Luck be with you then. I make my own luck. The Colonel exerts a Azaz. certain amount of control over the army. I Part make of it my anyway. own luck. But we'll need both the soldiers and their native allies if we're to set up a proper defense against Kesegawase. Anchor away! Ezt hogy fordítaná le valaki magyarosan? Tehát így, hogy jól is hangzon az, hogy I make my own luck. Mert kíváncsi vagyok ki, hogy fordítja. Ment a pazarban? Nem, itt van. Okay. Didn't see anything. Stay alert, men. Értek. How do I get into that? I can't wait to see my blade buried in your heart! Jó. Ez is megvan. Hey! Hold a moment! Szia! What's in the cave? Na. Na. Igen, ezért nem kéne saját szerencsém kovács vagyok. Baszki tényleg. Kösz. Okay. Nem kéne kamikazézni. Vagy először inkább ezeket kell megölni. Look out for strays! Butta. Stop you! Prepare for a thrashing! Don't give him the satisfaction of slipping away! Find him again! What? Ja, megvan 12. Pontosan 12. Venerable one,
My name is Shay Patrick Cormac. I am a friend. A friend indeed. You have the gratitude of my people, Shay Patrick Cormac. For as long as you shall walk this earth, you will have a place here among us. My thanks. It is I. Sus. Pam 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 pam. Ba ba bam. Pam pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. I do thank you, Mindegy, szószönetnek vége. Would you be so kind as to walk with me? I am called Onata. There is a legend among my people. It tells of how the land under our feet was born, and how good and evil came into this world. The Sky Woman scattered her wisdom throughout our land. If you follow her path, you shall learn the true history of our people, and perhaps even uncover the reward locked within this cave. If you are the hero I believe you to be. You honor me, venerable one. It is you who honor us, Shay Patrick Cormac. Farewell. Ezeket a pillárokat kéne megtalálnom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-et talán? Majd visszajönnöm ide és akkor kapok valamit. Sőt, tudom is azt hiszem, hogy mit, azt a native armort. Mi amúgy nem is néz ki olyan rosszul, lehet azt megcsinálom egyszer. Saját mentésen. Vagy nem ezen a mentésen, hanem amin alapból játszok mentésen. Szavaztok! Gyors megpihenés ott a levelesbe. Hun a hajom. Erre. Na, állsz már föl. Sej! Köszönöm. Megerőltetted magad. Barátom. Na, és akkor most... Bocs, haver, hogy feljöttelek. Sorry, brav. Sorry, bro. Blues up! Laser sticks! Can't be far now. Have the British. Már megyek is. Ja, kékeket kéne lőnöm, hogy ütnöm. You know what I could use right now? A bottle of fire. There is very little you can't fix without. I hope you make that wrong. Once go skip. Ligné. Il ne reste plus qu'à revenir. Le Seigneur est avec nous. Je propose d'attendre que le brouillard s'élève pour charger. Oké.
C'est un fou Ez furieux. furcsa volt. J'ai presque envie de lui faire sauter le crâne avant qu'il sonne encore une charge suicide. Nem tudnak egy franciát elintézni? Nyomorékok? Ja, hogy ketten vannak. Ketten, hárman. Elnézést. British soldiers are dead. Azt imádom, amikor a legénység örülön vissza-vissza a hajóra. De kedvesek, hogy felállnak el. Ugye? Még egyszer eljátszok. Menj már bele abba. Ó, nem, Human Shield-nek kellett volna használni a csávon. Na. Na. Na, most támadj. Gyere. Nem te. Ő. Na, most Human Shield. Kösz. Kurvának a franciák, mint a legyek. Az a baj, miénk is. Leg defense. Nem szarolok. Neki nagyon nem szabadna meghalnia. Az a baj, ezek elmennek és meghalnak maguktól. Tessék, hogy az a francia megöli az utolsó emberem. Na. Szóval, ez is megvan. Kezet rázunk az utolsó katonával, akit életben hagytunk. Ennek örömére iszok egy kortyot. Na. 3000 méter. Hol kell nekem mennem? Ja, csak vissza. Ide. Scars. Akkor zsetem Albany. Na saját ugrasz még ma? Köszönöm. Ha már itt vagyok Albanyban. Majd elfelejtettem. Sir, why does England hate the French so much? Hol van? Where is it? Lehet, hogy szinkronizálnom kéne egyet? Nem, itt van, jó. Csak előttem. Well met, sir. How fare ye? Which of my treasures might tempt you today? Slipdart? Köszönöm. Firecracker-dart? Köszönöm. Megkérdezte a cseh, hogy miért utalják az angolok a franciákat, mert buzisan beszélnek. Igen, hallottam, hogy megkérdezte. És hát... ebben is kimutatkozik, hogy... lehet kicsit angol vagyok.
Tok. Robdart storage-omat föl kell upgrade-olnom majd maxra. Jó, mert nem azt a kardot használom, ami... Ezt használom, ugye? Igen. My gratitude. Godspeed. Ugye? Igen. Jó. Na. Most hogy van mindenem. Róbdárt. Végre. The French are smart using the Abenaki as Akkor most már mehetünk a küldetésre. Tényleg. Nagy örülnek, hogy jéj, visszajött a kapitány! Jéj, dolgozhatunk! Jéj! Start mission. Let's go. Damn the devil! What happened here? Kesigawase. Well, then we are too late. No. Fort Fredericks is nearby. I'm sure the colonel can hold it. You heard the captain, lads! Make haste! Hát nekik ez az életük, a szórakozásuk, a matróz dalokat is, hogy élvezik. Mondjuk igaz. Plusz a tengeren nagyon jól összeverődnek a matrózok. Mondjuk igen, igazad van. Ezeknek inkább az az életük, hogy menjünk. Nem pedig az, hogy most 2 hónapig áll a hajó. Ata. Hold down! Hold down! Weather there, Captain! Keep her safe while I'm gone, Gist. Aye, Captain. Get out here! This is my house. You'll regret trying to get past me. Have to come and look at this. Eine. Reach a Monroe. You there! Stop! You can't slip away from us! Kolonel. Jövök már. Hát van, hogy hónapokig földet nem látnak. Van hát. Figyelem. Ah. Ez muszk. Down you go! Try running off now! Jó. Na. És úgy is bemegyek oda. Nincs szükségem rátok. Jó. Na. Szerelmem, Robdát. Kapta. Rossz ember, de most már kapta.
pörgem. Majd. Máskor. Vagy hogyha meghalnak a britek. Moró a haverunk, mi? Igen. Moró a haverunk. Hát Moró a... Tudod, aki... Oda visszaadta a manuscriptet. Meg elnyertük a bizalmát, meg minden a nagymesterről. Jó munkádat, hogy lövöd nekem egy ügyeimet. Meg gyere le onnan, és harcolj jobb emberrel. This is Kasegawas's work, isn't it? I believe it is, but I've not yet seen the devil. The manuscript. You keep it safe. Bring it to the Morrigan. That's an order. Who are you to give me orders? I outrank you. I'm not part of your army, Colonel. I'll take care of the defenses until you get back. Kasegawase. Húha, el kell kapni. Na. Azt mondja, hogy miért a leghasznosabb fegyver a róbdár? Ezért a legjobb. We trained you well, traitor. Kasegawase. It didn't have to be this way. It did. You are an enemy. Achilles will see you dead. What he's doing is wrong. Who are you to judge? The Templars will fail. You will fail. Monroe is already dead. What do you mean? Liam. Nem. Liam megy Monroe után, ajaj. Halt! Wait! The colonel was heading for the docks. A huge man with an axe who's chasing the colonel. Igen, az Liam. Szóval, még mindig a smoke bomb a legjobb a játékban. Put out the flames before the fire spreads! The colonel! He's trapped inside! Help! Save the colonel! Na, gyerünk, Monroe. Csoportok ellen a smoke, ha egyszer pontod akar, akkor egy emberet cél. I'll get it back. I swear it. Shay. Akkor jól emlékeztem, hogy most már meg Monroe. Igen. De mert akkor is a róbdárt, mert a csoportok közül, tehát a csoportokban, ha van brute, vagy valaki olyasmi, aki... Tehát hogyha van brute, akkor az
akkor azt is meg tud robdártozni. És smoke-ot csak... Smoke-ot csak 5 van. Viszont robdártból... Tehát én ma használtam most egy csomó robdártot, a brute is tudom, nem arra akartam kiukadni. Szóval a robdártot pedig egy csomószor használtam, és még mindig 5 van belőle. Tehát sokkal kevesebb fogy belőle. Ugye? Szinte semmi. Csak amikor felakasztasz valakit, vagy ott hagyod, vagy oda húzod magadhoz, akkor fogy el egy robdártod. Vagy ha nagyon elhasználódik. Azt hiszem valami 5-6 után. Viszont Charlie ott van már. Hey, Sam. Do you swear to uphold the principles of our order? And all that for which we stand? I do. And never to share our secrets, nor divulge the true nature of our work? I do. And to do so from now until death, whatever the cost? I do. Then we welcome you into our fold, brother. You are now a Templar, harbinger of a new world. May the Father of Understanding guide us. May the Father of Understanding guide us. Amúgy el tudnék képzelni Liammel egy játékot, mert szerintem egy jó karakter. És sok mindent ki lehetne belőle hozni. Shay has seen the true face of the world, and he has chosen his path accordingly. A similar choice will soon present itself to you. Magyarországon akarnék egyet. But you seem to be on the right track. We still can't access the servers in the basement, but there's another one located at the top of the Petőfi building in Assassin. Melanie's office. That's your next Igen, pont erre gondoltam. Petőfi az Assassin. Igen, ezt mondom. Jönnek ezek a jövős szarságok. Vagy hát, ugye jelenes. Kell, úgy mondom. Could you stop by my office? We need to have a talk. This office used to belong to a man named Olivier Garneau. He was my predecessor as Chief Creative Officer of Abstergo Entertainment. Otto Berg is a representative from our parent company, Abstergo Industries. He's showing you the true history of the world, just like they showed me. Olivier was kind, he was intelligent and passionate about our work, but a year ago, he caught a glimpse of this truth. They never found his body. This is not the way we normally bring people up to speed on these matters, but you've worked hard and are proving yourself, so I'm granting you level 2 security access. The servers on this floor should unlock more of Shay's memories. Március 15-e kezdődik, és még eltűnés után is tevékenykedik. Én azért megnéznék egy olyat, ami nem feltétlenül már 15-tel kezdődik, hanem
hanem mondjuk az előtti, mondjuk március elején elkezdődik. És úgy, hogy azért hosszabb legyen. Sikereltűnése után is tevékenykedik sokkal. Nagyon jó ötlet. Azt mondja, hogy... First try. Vagy 56-ban ott lopakodsz az orosz tankok között aknákat lerakva. Hát 48 az jobb. And inducted him into his so-called brotherhood. Makandal was a vicious mentor, and in his desperate attempt to liberate slaves, he broke his own creed by indiscriminately killing nobles. Misguided as they are, some assassins are honorable. Makandal was not one of them. Thanks to the calculating genius of Madeleine de Lille, the Templars made an example of Makandal by way of public execution in 1758. His pathetic excuse for a brotherhood quickly fell apart. When his comrade and childhood friend Agathe fled to Louisiana, Baptiste saw the futility of his former life in Macandal's brotherhood. Madeleine saw Baptiste's potential and instructed her Templars in New Orleans to strike a deal with him. If he could draw Agathe out of hiding. Már úgy értem, hogy a forradalom kitörésének az idején, de igen, 48 igen, szia Mário, újra itt. I've got your animus ready and waiting. Király. Na, menjünk vissza. Agathe, miért olyan ismerős Agathe? A neve, miért ilyen ismerős? Francba. Agathe. Talán a Liberationben volt? Agathe. Nem tudom. Francba. We are nearly there. Know that you are aiding a worthy cause, even if you do not yet know what it is. I would, but she would just have you brought back to life and put you back to work. Liberation Eveline volt. Azt tudom, de Agathe az nem volt főszereplő. Csak... See if you can complete the memory this time. De valahol Liberation vagy 3 környékén volt egy Agathe. Agathe. Jó, erre most rákeresek. Agathe Assassin's Creed. At this point in time, Franklin was the American ambassador to France. Ladies and gentlemen, Mr. Arthur Berg, professional killer and amateur. Agathe egy rabszolga volt, aki miután megszökött a börtönétől, az Assassin rend mentora lett New Orleansban. Személyesen tanította Evelyn-t, akivel kapcsolata viharos volt, mivel helytelenítette az impulzivitását, valamint Evelyn gyakran cselekedett anélkül, hogy tanácsot kért volna. Minden Evelynnek a mestere volt. Viharos, igen, viharos. Hát most viharos. Locate Ben Franklin. What are you doing? I have no quarrel with you. You, uncultured swine, you should not have left your backwater colony. Ouais, retourne à bord. One way or another, mark my word. Sejme jól mondani a szülei. Hát nem azért. Templármester. Shay?
Is that you? Ah, how long has it been? Where are my manners? Thank you, my friend, thank you. But what are you doing in Paris? With all due respect, sir, this is no time to talk. You're still in danger. Yes, I must return to my family. Na jó. Akkor menjünk. Szavasz. Gyorsban újra töltök. Na, bent. Erre menjünk. Jó, ez is megvan. Nem ezt akartam, de nem tudtam mit csinálni. Thank you, Shay. Please wait for me. I just want to make sure my family is safe. Ja, hogy addig kéne őket megölni, még nem támadnak. És van fönt egy. Ez lesz a harmadik. Szia barát! Áron. Jó, erre vagyunk. Barát. Ó. Szia, uram. Erre szeszélynek áldozás. How did you do that? It was quite fortunate. I make my own luck, Master Franklin, as I suspect you do. Yes, indeed, my good fellow. Yet, without your assistance today... Well, you have my thanks, Shay. Is there anything I can do for you to repay you for this kindness? Actually, there is. I need to meet a business acquaintance. I heard he would be at the Chateau de Versailles 2 days from now. And they don't just let anyone inside the royal palace. Very well. I'll see what can be arranged. Pipóhely, mi hosszú ideje tudod? 4 óra és 5 perc. Hogy miért ír az uptime... Ja igen, 4 óra 5 perc 53 szekund, jó. Azon nem kérdeztem, elnézést. That's the best we can do for now. Meglepődtem, mégis miért? What do you suggest? If we progress further with Általában 1-2 órákat, vagy... I'm confident we can get better results from these Paris memories. Hát... Keep me informed. Uploading the next memory sequence now. Most... Nem tudom, tehát... Hogyha annyira lenyűgöz
a játék, hogy maradok, akkor maradok. Egyszerűen nem tudok vele mit csinálni. Shay Cormac, I hear you are the Templar's new don of precursor archaeology. I'm no expert, sir. I just witnessed what the assassins can do with those damn sites. I have spent years investigating precursor leads. Tell me what you have seen. Well, I know both the assassins and Templars are looking for pieces of Eden. Powerful weapons, mind-controlling apples, but this time it's different. We haven't found an apple, but a tree. These temples hold the earth together like roots. Disturb them, and Haiti falls, or Lisbon, or any other place the manuscript shows. And the assassins are blindly interfering with these structures? Aye. And if we don't stop them, they'll continue destroying cities. I see. We have intelligence of assassin activity in the Louisburg fortress. We'll be meeting with a Royal Navy officer, James Cook. Igen, tényleg. He recently gained a commission that could be strategically valuable. Gist has the charts. Very well. I'll depart shortly. Colonel Monroe spoke highly of you, Shay. He was convinced you could become the best among us. I expect you will not disappoint. I don't plan to, sir. És most futunk körbe-körbe. Mert futni jó. Jej. Kac. Gist, do you know why the Grand Master is so interested in Captain Cook? Well, sir, he's very intelligent and ambitious. His knowledge of seamanship is second to none. And if I trust my favorite barmaid in Halifax... Merre? Mennyire messzire? Ide föl. Manowar. Jaj. Baszki, tudom mi lesz itt. So just became captain of his own man of war. Ja, akkor nem. Majdnem. Azt hittem, hogy Manowar ellen leszünk, de ez most az lesz, amikor Manowar vezet. Well, he's a friend of mine, but the man has an annoying habit of strict honesty and a total lack of anything resembling guile. Makes it a little hard to keep secret business secret, especially when his mathematical brain is clever at cracking codes. Consider him an ally, but watch what you say around him. Duly noted. Az nehéz az utolsó. I've heard Louis could be a linchpin in the war. If the Royal Navy can take that fort, it'll be clear sailing down the St. Mikor Liam után megyünk, then on to Quebec and Montreal. Hajóval. The tide is turning. General Wolfe will give that craven Montcalm a right thrashing. I've been looking forward to that since Fort William Henry. With this bloody war over, we'll finally bring order to this damn continent. I fear it would take more than that, friend. Whenever someone mentions hell freezing over, I will think back fondly on these days. Winds come and he says with a smile. In the windy old weather, stormy old weather, when the wind blows. Szóval azt mondom, ez az úgy sok küldi, amit ma megcsinálunk. Ugyanis én ezután lépek, mert elég hosszú lesz, mire ez kikerül YouTube-ra. There she is, the HMS Pembroke, Captain James Cook's ship. She's a beauty. Man of war, fully armed.
We should bring the Morrigan alongside. Lesz Master fel, hogy Kenway will YouTube surely pedig be a waiting. következő streamet is befejezed. Valószínű. Meg mire manuálisan felrakom YouTube-ra. Mert talán még az elsőt sem exportáltam, ezt gyors megnézem. Welcome aboard, gentlemen. Good to see you again, Captain. Készítő. Captain Shay Cormac, Captain James Cook. Igen, ez Pleased to make your acquaintance. Pleasure's mine, sir. Captain Cook uncovered a rather distressing stratagem, which I fear confirms our own intelligence. Indeed. As we speak, our Royal Navy fleet is on its way to Louisburg. However, the French have drawn up a preemptive strike against it. If they launch this attack... Obviously, we cannot allow Szóval that to van happen. a régi Internet Explorer teszt azzal. The Battle of Louisburg could very well be the turning point which will finally bring this war to a close. I don't know about you, but I've had enough of war. Then may I suggest you take the wheel, Captain Cormac? I think you might enjoy piloting a vessel with real, firepower. I believe I shall, Captain. Mire azt felrakja addigra, akkor Porsche-ot felrakják. Nem, ez nem olyan. Tehát, tudom, egy 10 perc alatt, így az opera 10 perc alatt feldobja YouTube-ra, és akkor ott ki tudom rakni simán. Tehát azt mondom, hogy akkor ma 10 órára fönt legyen, akkor ma 10 órára fönt lesz. Le tudom időzíteni. Wolfe, Lawrence, and Whitmore lead the 3 divisions of the Royal Navy. Who's their commander? Major General Amherst himself. Nincsen izém. You take an interest in the war, Shay? Nincsen Wouldn't want to automatám. disappoint you, sir. Halló. Nincsen automatám. Az még egy manowar? Han. És már mortározik szerint. Cannot let any through. It is imperative we stop those ships. The outcome of the war may depend on it. Make good use of your own forces. Az azért... Oké. Ez aztán tényleg egy real firepower. Kapta bizony. French fleet. Megremelem. Hol van hátsó ágyú? I believe Master Kenway is correct, Captain. But it's most advantageous right now. Master Kenway is correct. Ja, hoppá. Nem Edwardra gondol, rájöttem. Szinte egy pillanatra, hogy Edwardra gondol. De közben rájöttem, hogy hétemre nincs automata, annál jobb van. De attól még így automatát azért szeretnék rá. Ha az enyém lenne, szeretném. Adé valé. Ajaj. Ajaj, adé. Igen, ajaj, adé. Dear God, fire ships! Should they break through, they would devastate our fleet. We'd better not let that happen. I recognize that vessel, sir! Ezek ilyen kamikaze hajócskák. How fortunate he is that we have other priorities. Agreed. We have to get rid of those fire ships. Fire! Cannon ready! Igen, fire meg a ships. Cannon ready! More fire ships! Fire! She's so bad! They're firing more
Jajjaj. Immortált lőnek. Júj! Anyu! Anyu! Igen. Nem tudom amúgy, hogy egy újtóhajók üresek, hogy vannak ilyen állákpárok. Én sem, de érdekel. Vannak rajta ilyen állákpárok. Na, gyerünk. Jó, azt hármat egyszerre. Nice job. This is hopeless. Perhaps it would be wiser to fall back. Jaj, ugyan már. Wisdom don't always mix, Captain. This isn't over yet, lads. Man the cannons! Na és akkor, hogy sülyeztett el Shay Cormac egy... Hogy sülyeztett el Shay Cormac Captain Cooknak a hajóját? Jaj, fireshipek. Sosem foglalkozok ezekkel a szarokkal. Gyújtóhajók. Rémálmaim. Jó, akkor újra. Sink 10 ships with mortar. Na van, gyertek. This is hopeless. Perhaps it would be wiser to fall back. Ugyan már. Foreign wisdom don't always mix, Captain. This isn't over yet, lads. Man the cannons! Na gyerünk, man the cannons! És most! Júj! Fireship! Nem! Nem! Jó! Nem, megint nekünk jött ez. Mindegy, ennél több már nincs. Mortár az jó helyre ment. Így. Ez 3 sornyi ágyú. Igaza van, a háború és a bölcsesség nem jár egy cipőben, mivel háborúzni sem bölcs. Igen. 32 ágyús, azt hiszem. Hát azért no. There's the Royal Navy. We cleared the way just in time. Annyiban mindkét oldalon. The tide of war is turning. That was quite a crack, wasn't it? Mindkét oldalon, vagy egy-egy oldalon? Márhogy. Tehát 16-16 vagy 32-32. Master Kenway. Egy-egy oldalon van 32-32. Az azért nem rossz. Plusz még van vagy 8 darab hátul. Na jó, 8 az azért sok, talán 4. Meg 2. Hát... 8-8 elől hátul. Aren't you? He's a powerful man in his own right, and a symbol of hope for the assassins. Eliminating him would shake them to the core. It would, I know. But it seems a shame. He's a good man, Gist. So was the Elder Washington, and Smith. I rather enjoyed drinking with him. Wardrop too, though the man could not hold his liquor. He and Weeks never got along. If you're trying to test my conscience, Gist, you've succeeded. We live in a time of war, Shay, but it's always wartime for us. I sound like my Uncle Jedediah. He was an old sourpuss. Let me...
Jó, Another time. mielőtt endelném streamet. Ha megyek a hullámok. Jó, akkor gyorsan kikötünk valahol. Valahova nyomok egy fesztivalt. Ide. Így. És akkor megnézzük, hogy most, hogy tiszteletbeli templár vagyok, úgy oldottak-e fel a ruhák. És ha igen, és ha meg tudom venni azt, ami kell nekem, akkor azt meg is veszem. Jó. És akkor le a kapitány kabin. Jó. De a szép rucimhoz. Aha. Tehát itt az interim. Ma egy templár már. Ennek van csukjája? Ennek még nincs. Tehát van már új outfit. És akkor van... Admiral, Hunter... Nem már... Úgy látszik, hogy még nincs, de elvileg kell lennie. Kell lennie egy ilyen outfitnek, ami ez, csak csukjával. Szóval innen fogok most elbúcsúzni a kapitányi kabinból, miután átvettem a pénzemet, szóval álljunk be megint. Innen fogok elbúcsúzni. A sharpshooter egy nagyon jó ruha, nekem nem jön be. Szóval 4,5 órás volt a mai stream. Úgyhogy nem biztos, hogy holnap jövök. Inkább nagyobb valószínűséggel jövök szerdán után. Úgyhogy köszöntem szépen a figyelmet mindenkinek, aki erre járt, erre volt, itt van még mindig. Annak, aki chaten volt, annak, aki nem volt. És nézzük, hogy tudok-e valakit raidálni. Nézzük. Nem éppen, úgyhogy egy kopaszt raidelek. Okés. Raideltem egy kopaszt. Úgyhogy elvileg ment a raid. Tán működik, tán nem. Remélem működik. Úgyhogy köszöntöm szépen a figyelmet. A viszontlátásra.